Background zapoczyć. Subtitles. Optimus. Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. Rana Schumann. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an Hello, FBI Shama. agent here, Agent Nightingale. FBI. Vittél augusztustalan anászos pizzádat. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose. Még Sure. szerencse. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. Wat The kurva Indians néz. thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold Yeah, okay. Nincs itt loot. Anyway, there Ne was an kövessünk island Barry. there owned by a guy called Thomas Zane. Some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't Elbújtam. find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. Ez történetes But the játék. volcano under the lake erupted Képzeld el, in igen. 1970, and Zane went down with the Azt island. mondja, történetes. Elbúvok. Na jó, kövessük a Sánta bácsit. Tessék mutatni az utat. Kinek adod oda? Azért körbenézek. Csak bontsd, úristen! Most mi történik? Semmi jó. Nem rossz autó. Mondjuk a színe nem tetszik, olyan fos. Félelmetes? Nem. Inkább olyan thriller-szerű. Misztikusosság van benne. Áh! It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. Ja, hajó, nagyon jó. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Nem, ez már a... Már nem Come on, tudom, ez... mister. Várjál, ugye mondom. Miért van statisztika? Ó. Oké. Milyen bird skill? 179 az... Nem is öltem madarakat. Ja, de amikor muszáj volt, ja, tényleg. És a 179 madár volt, Jézus. Az szép. Csirkel. Aha. A manuszkriptikusságért, akkor azt nem lehet megnézni, hogy a hanyadik rész. I'll take you to Rose's trailer. Jó van, jövök. Jövök már, bácsi. Itt kell bemenni, de nem lehet bemenni. Jaj, nem erre jövünk. Jó, mindegy.
Majdnem eltaláltam. Ó, randiznak a kutyái. Ó, én kérek egy kutyát. Ó, egy nyuszi étel. Kutya. Forró kutya. Azt mondja dovg. Just follow me. Csak dovg. It's not far. Jó. Csak néztem a menüt. Belly's Barster. Famous dog. Corn dog. Taco dog. Ó, egy kis taco dog. Azt kérek Listen, I got egyet. things to do. Jó, This drága. place don't run itself. Jövök már. Nem is mehetek itt át. Ne csak te tudod kinyitni, aha. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in kis the sör. dark. Childish stuff like that. Anyway, barbecue-zni. Al, I'm just getting to the best part. All of the articles Vagy about this elforgathatod stuff magadat a were written by talicskából. Cynthia Weaver. I asked around, and she's that Igen, crazy bár jó. bad Nagyon lady félek you met. rád. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane De before s mi they kukázni died, fogunk? and she had some kind of a breakdown. Ez hülye. Na mindegy. Elmegyek hintázni ezzel a kis abroncsal. Ez az. Pang. Ilyeneket koppannak fejem rajta. Mi van, Barry, nem jössz egy körre? Szervaid csere, ott lököd. Gyere. Gyere, Barry. Nézd. Nem érti a játékot. Biztos talicskázni akar ezzel. Négurul. De jó. Csak nem tudom hajtani. De meg egy kicsit sikerült. Nem rossz. Oh, give me a break, mister. Can we just get a move on? Na, te egész nap arra várok. De. Well, mister, this here's Rose's trailer. Mm. You mind Kösz. me asking what you want with her? We're Mit just tudom, here mint to tudok. talk to her, pal. Ezen be tudunk menni. Ja, kopogni kell. Én be akartam volna törni az ajtót. Jönne pont. Welcome to... Oh dear, Mr. Ja, ő Wake. meg van szugerálva amúgy. I'm so glad you're here. Rose, Megszugerálta őt a banya. Oh yes. Yes. Please, come in. Most is a banya hatása alatt van. Hey, this is really good. Rose, Yes, my manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry, she doesn't have anything. Yeah, hey, Al, what's... Ó, ne. Barry! Azt hiszem volt valami a kávéban. Ups. Szia, rózsa. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. Fel kell kapcsolni a fényt. Promised I'd come visit you and your lovely wife. Mi van, néni? Must finish what you started. Itt a banya néni. I insist. You must turn the lights on. Muszáj felkapcsolnod a pilácsot. Back to work, boy. Take the wheel, boy. Bírom a nénit. I felt Leave the trailer. nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do.
about the complex incantation I'm attempting, about this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Az jó, ha érzi. Ugye körbenézünk gyönyörűségesen. Csak itt közben valamit meglesek. Így, ez, nyomodj vissza a telefon, hogy... Ó. Ja igen, a csaj egy kicsit rajongértünk. Kicsit kattant. Mániákus. Mi kis aranyos elefánt. Van még egy igazi párna. Rá lehet gyalogolni? Nem. Kár. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Mindenhol elhagyok egy termoszt. Bár tök jól el van. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. Right. Deserve more money. I'm so handsome. De Barry rohadtul nem vagy jóképi. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials? Thank you. A nice day. Come back soon. Oké. Néni még mindig szugrálja. Indítsunk egy mosást. Még tuti harc lesz kint, az fix. My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Akkor vedd fel a manuskriptikus pagídat. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. He reached for the phone and called the sheriff's station. És az agász, hogy most per pillanat nincs fegyverünk, meg semmink. Tök jó. Szivattyú tengerene. Végre tudsz ugrani, ez az. Nincs vesztegetni való idő, akkor körbenézünk. Haha. Nincs itt semmi. El kell érni az út. Tuti meg fognak támadni minket, az hódziher. Fuss, Forrest, fuss. Bekapcsolunk egy kis rádiót. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't talicskázni magam. Nagyon jó. Tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Ott a termoszon. Nem tudom, miért hagyom őket szerte szél. Damn Good Cup of Coffee elnyert trófeja. Nekem az a sárga autó kell ott. Narancssárga. Oh, you're gonna get it now. Mi a fene van? God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI. Get him up, Hemingway. You're under arrest. You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face. Stay right where you are, Slane. Fuss. Hát ez szíves. What are? I'm standing right here, you goddamn maniac. Legalább lophattunk volna egy fegyvert valahonnan. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Escape the police. Nem kaptok el soha.
Fuss ellen! Melyik volt a futás gomb? Ja, megvan, L1. Csak kifáradt szegény. Fuss! Mondjuk a rendőrtől elvetted volna a fegyvert, és akkor lelőjük őket. Fuss ellen! Na, elfáradt. Kicsit cigis a tüdeje. Piu, piu. Még helikopátereznek is, de jó. A szegény ember nem éri a futást. Miért? Hát kergettek, hát hülye vagy. Nem állok meg soha. Kivéve emberünk kidobja a tüdejét, de ne. Zseblámpa, zseblámpáznak. Ne. Nem, mi színen? Nem kaptok el soha. Na. Ne már, hülyék vagytok. Ezek hülyék el akarnak kapni. Fuss már! Nem érdekel, kiköpöd a tüdődet. Isten, az ember nem bír futni. 1 métert fut, és már kiköpi a tüdejét. Gyerünk. Gyerünk, ember, menjél. Különben meghalsz. Escape the police. Szegény nem bír futni. Na, most nyomod. Azaz. Fuss. Vagy honnan szerzünk majd olyan fegyvert? Jó lenne tudni. Ups, ez kicsit fájt. Addig ráérünk olvasni, nem? Simán. For decades, the darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Na jó, akkor futatunk tovább. La, escape the police. Ja, ne, jönni fognak a... ugye? Jóra meg. Jön a köd. Mi van? Lett egy autónk. Mehetek vele? Hát ez tök normális. Jó, hát ez nem kell, kicsit rossz. Szétesett. Szerintem ez egy checkpoint lesz. Ja. Rossz érzésem van. Jaj, ne. Drop hazard, úristen. Meg fogunk halni. Nem akarnak adni egy fegyvert? Hát még mindig megy az eszkapálás a policétől. Maradj éles! De jönnek a kis szellemek. De hogy vagyok ott? Mi a fene történik? Megették őket a szellemek, az jó. Aha. Ó, ne. Az itt nem jó, hogy ez itt kialudt, franc. Fuss ellen, fuss. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Hát ez komoly. Fene történt velük. Bigfoot, nagyláb. Hát ez nem nagyláb volt. A fene történik itt. Checkpoint reached. Helikopáter jön? Ó. Szóval nem látna meg minket. Késő. Nem látsz. Mi az, hogy freeze? Nem akarok megfagyni. Hagyj békén. Jönnek a madarak. Elintézzük a helikopátert. Yeah. Köszi madarak, ahhoz képest, hogy eddig harcoltunk.
Kösz, akkor megyek. Úgyhogy gyakoroljuk a kitérést. Tuti mindjárt megtámadnak. Az leesett. Nem rossz. Checkpoint reached. Nézzünk már itt körbe rendesen. Biztos lesz fönt valami érdekes. Ez fura, most miért segítenek nekünk a szellemek? Használd. Toggle zoom. Még lehet togglézni? Ja, ennyi. Jaj. Oda kéne eljutnunk majd? Akarunk még itt valamit nézni? Azt viszont be tudjuk ott kapcsolni szerintem. Itt van egy lámpa. Ott egy termosz. A termosz az nagyon kell. Nem tudom mire lesz jó, de szerintem semmire, csak ilyen gyűjtető elem. Na, itt a másik termoszom. And Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. Why, they were... Hey, what are you... Come on! Sit down and give me that. Jane, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, if you know what I mean. Over. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in to take a look at both. Over. Gotcha. You better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler. Over. Oh, yeah, I'll bet he does. Looks like they have a lot in common. Mulligan out. Csak lefekszünk egyet aludni. Ja, itt van még egy ilyen távcső. Használd csak. I could see the lights of the radio station in the distance. The radio station? Tényleg? Van még itt valami érdekes? Hát nem. Úgy. Kicsit fájt neki. De nincs itt manuskriptikus page. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Oda kell majd eljutnunk. Hol lenne fegyvert szerezni majd? Kíváncsiak, mikor adják oda végre. Vagy legalábbis zseblámpát, mert itt valami gonoszság van. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light. Ja, a fény nélkül nem fogunk tudni átmenni. Destroy the gate, de hogy? Ez így nem működik. Ez csak nekem fáj. Kéne találnunk valamit, amivel meg tudjuk rombolni. Oda görgetek egy hordót, az segít? Meghordózlak. Kéne találni fegyvert. Lesz-e hordó? Távozz tőlem, sántán. De megnézzük, mi van erre. Kell lenni. Ja, akkor ezzel megfénylődjük szépen. Lesz a kis drága termoszom. Gyere ide. Hogy? Van itt még bármi érdekes? Egy motor. Ez nem most nem kell nekünk? Az furi. Akkor elvileg ez így működni fog. There was no power to the searchlight. Te mondtam. Abba kellene power.
De ez mintha nem igazán akarna működni. Belemegy a vezeték a fűtbe. Erre tekeredik. Igen, és ide beletekeredik. Rúg bele, és akkor működni fog. Pedig ezt valahogy be kéne tudni üzemelni. De nézzük körbe, hát ha. Ja. Másik oldalról működik. Ugye az szétesik. Még be kell állítani ennek az irányát. Oké, és ki is égett. Az szép. Nem, inkább itt nem esek le. Nincs itt egy kis maniszkriptikus page? Nincs. Reach the radio station. Nem vihetek magammal egy hordót, úgy tetszik. A kis szép. A kis gurulós. Checkpoint reached. Emberünk mindjárt kitöri a lábát egy lépcsőn. Mielőtt megölni egy szellem. Na. Itt is van egy ilyen bizernyákos kerítés. Jó van, jönnek. Ezért nem tudok velük csinálni semmit. Ja, itt egy flashlight. Ja, hülye. Haha! Ennyi a világhatalom. És kéne találni egy fegyvert. Ezt nem akarsz adni, játék? Legalább egy pisztolyt létszi. Hát itt nincs semmi más. Semmi se nem van lenni. Nincsen még ilyen titkososság sem. Hát ez szomorú. Semmi. De egy világítsuk meg azt a kaput. Itt sincs titka. Semmi. Elég, ha csak így világítom? Ja. Nem kell a plusz lámpaerőt használni. Mert csak fegyvert akarok. Egy rendőrbácsoltó. They were an ideal weapon for my situation. Flashbang. Erejtú flashbang. Szelegesd. Nem akar pisztolyt adni a játék. Már meghaltak, vagy eltűntek, vagy szellemmé váltak. Vagy mindennek az együttvévése. Erejtú throw flashbang. Próbáljuk ki, milyen? Értem, meg is halnak, ahol. Jó. Eléggé szivattyú, hogy nem ad most fegyvert a játék. Azt hiszem jönnek. Dobd el. Inkább fussál. Ugye jönnek megint. De jó. Ott a lámpa. Lámpa égő, fuss. Kisütöm a szemedet. Hagyj békén. Nézd, fényben vagyok. Haha. Csak ezekkel fogom tudni őket öldösni. Ez szomorú. De megvilágosodom. Kis batteri. Játékad, lődözzek, létszi, létszi. Elérted a checkpointot. Ott egy maniszkriptikus page. Oh, persze, hogy jöttek.
Eredjed már! Persze, hogy attól nem halsz meg, hogy rohagy. Te szemét, mindig nekem jössz, te. Majdnem meghaltam, te. Hülye benga. Szedd fel? Touched by the dark presence, Rose was lost in a dreamland where everything was drawn in black and gray crayons. The old lady had promised her that all her wishes would come true. She would be Alan Wake's muse. She was smiling so hard it hurt her face. She crushed a bottle full of sleeping pills into the coffee. Deep down inside, she was screaming in terror. Jó kis adatot kaptunk. Ja. Máshogy is visszaléphettem volna, mindegy. Kellene még találnom maniszkriptikus spagét. Vagy legalább lenne normális fegyverünk. Fuss, jönnek. Ó, remek. Ezért félreugrottam. Még van 5 darab gránátom. Tudti, nem jó irányba megyek. Ha eldúztam nincs, hogy merre vagyok. Erre kell menni. Ez jól helynek tűnik. Mondd, hogy itt ez a titkososság, király. Ezt nyom be? Trust no one in the dark. És ezzel milyen fenét kapcsoltam be? Mindegy. Nem tudjuk meg. Legyen fegyver, létszi. Lithium batteries, flare gun, ammo, flare gun, flourish. Ez a flare gun most annyira... Pisztolyt akarok. Adjátok vissza a pisztolyomat. Na, smucigok. Ja, itt lett egy kis fényesség. De jó. Jól lehet tudni, hogy merre kéne menni. Nem, de menjünk arra. Ez kicsit megpiszkált sajnos. Mindegy, fuss. Ez jó, hogy halván dúztam, nincs, hogy merre megyek. Mindegy. Futkerozok a sötétben, mint egy mérgezett tegér. Arra van valami... Te hülye! Vigyen el a jó élet. Jó, utána nem tudok csinálni velük semmit. Isteni. Fuss, ellen fuss! Kupán csap. És te az egymelyemre nem használok el egy flashbanget. Mindjárt ott vagy! Nem fáj! Fuss! Fuss már! Ez Isten áldja meg, hogy dobálok. Remek, imádlak. Pusztulj meg! Ez mindig jön. I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Itt már csak nem fognak annyit piszkálni. Reduce the issue. Te jó kis termoszom. Éjszakai bagoly. The voice of Batman all night, every night. Early bird. Jó kis rádióállomások. Az előbb körbenézek. Ott valaki elcsorog bent szépen. Nincs itt eldugva semmi. Nem is látok semmit. Ja, ott se nem van semmi. Hopp. Ezt nem bírod átugrani? Mindegy. KBFFM. Bright Falls Radio. De bemeltek, nem?
majd ide később lehet bemenni. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in, folks. I'm gonna see if I can talk him into an interview. Nem adok interjút, no comment. Come on in, Mr. Wake. Nem. Csak kipróbálom az összes ajtót. Jövök. I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Jött pár rendőr is. Whoa, everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. Judas Priest! What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Ez hülye ez a rendőr. Ó, Ellen, már megint mit csinálsz? Elkitöröd a nyakad, lábad. Nem én voltam, nem én öltem meg senkit, te hülye. I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine. Lehetünk vonatozni? Itt nem egészséges leesni. Istenem, ember legalább szereznél valami értelmes fegyvert. Megint flare. Szenegesd. Visszakaphatnánk a fegyverénket, úgy örülnék neki. Már jönnek. Fuss. Ezt be kéne indítani. Aha. Aztak. Kis flashbang. Nincs már be. Ott a fény. Menj a fénybe. Shotgun ammo. Na végre. Jó kis levolvelem. Végre. Végre gyilkolhatok. Ugye az van a kezedben, haver. Jó. Szuper. Végre nem vagyunk védtelenek. Töké. Na, hol vagytok, nyomik? Gyertek. Gyertek már. Másik gomb. Pusztulj. Ez fájt hülye. Legalább elpazartam egy csomó lőszert. Nem baj. Ne takarodjatok, hogy... Töltő, egy elemlámpa. Jó. Na? Nincs elég lőszerszorom. Remek. Hát az jó, hogy elhasználom ezt rá. Mindegy. Jó sokáig tartott ez. Fene vigyel. Ja, még van flarém. Isteni. Nem, egy fuss. Ne! Te hülye, majdnem megkapáltad a hátamat. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Jaj, te meg jössz. Pakulj meg. Vegyünk, hogy volt ez a flare? Ez? Nem? Jó, mindegy, akkor azt elvettük. Nem tudom, melyik gomb volt az. Tartsd újra. De az mindjárt kialszik. Remek. Csak kis ideig ég, aha. Nagyon jó.
Ott még van több ilyen bigla. Na jó. Ez a ház morog. Szemletbe kapcsolni? Tökély. A shotgun, de jó. Gyertek, drágáim. Úristen, csak ennyien jöttek? Véd van. Oly, majd vagytok benne? Ó, de jó. Na, világosodjatok meg szépen. De ez így nem jó, kupán csaptok. Á. Várjál már. Az Isten áldja, meg nem bírok kimenni. Ide. Vidd innen azt a lapátot, te hülye. Á. Neztek, vakuljatok széjjel. Hajj már meg. Áú. Te hülye. Ó, hol már meg nincsen. De jó. Akkor vakulj meg. Nincsen semmim se. Az úgy remek. Van egy flashbangem. Ennyi, out of ammo. De jó. Kéne még lőszerszar. Mondd, hogy van. Öci. Pikup. Jönnek. Nincs itt még több lőszerszar? Kár. Lehetne még? Isteni. Megint jönnek. Lehetne itt egy kis loot. Mondjuk az is jó. Semmi más. Remek. Jó, szerintem arra kéne menni. Talán. Takarodjatok, így belállok a fénybe. Szóval nem igazán találok maniszkriptikus pagékat, de nagyon nem most. Egy darabot sem. Végre egy. The bulldozer's engine roared to life. Mud and rocks flew as it fought for traction. It crashed through the concrete wall and landed heavily in the yard. If it were an animal, it would have shaken its head after the impact, fixed its eyes on me, and charged. Of course, it had no head, nor eyes. Shadows crawled on its form, twisting it into a monster. Then, it came for me. Na jó, értünk jön. Hehehe. Hé, ezt nem tudod kinyitni? Miért nem? Én erre akarok menni. Kár, nem tudok átmenni, na mindegy. Akkor menjünk erre, itt legalább ránk jönnek a zombik. Zombi szellemek. Na, nem támadtok meg? Várjátok, olvasok egy jót. Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say. Már jó, hogy idő van ilyenkor olvasgatni. Itt a vonat.
Akkor jó felévek. Elérted a checknek a pontját. Emergency. Ez az. Most van 24 revolver ammo, azt tetszik. Tetszik. Van 4. Remek. Nem mindegy, meg van 3 flare. Na, csörög a mobilot, ha. Nyilván. The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan, I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Kéne menteni a feleségedet, te? Itt egy manuskriptikus paget. The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage, before it flew at me again. Előbb zerettünk valamiért. I could see a railway bridge up ahead, and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there. Lesz nekünk egy autónk. Checkpoint reached. Itt valami titok. Follow. Oké. Akkor itt lesz valami jó cucc. Slimboy felfelé. Climb. El, mint climb. Hát a vonat nem vár. Van hordom, de jó. Reach the train depot. Anyád füle 3 volt, te. Na, ennyi nem. Ez jó, hogy leszakadnak, tetszik. Majdnem lestem. Szimpátikó. Jönnek a drágaságok. What the hell? Ez maga a pokol. Mi a fene? Megtámadnak a tárgyak, hülye vagy? Takarodj! Áú! Megszállt őket a gonosz. Jó. Áú. Ez kicsit fáj, te hülye. Ez visszakézből támad. Mész innen. Ne. Meghalok. Azt hiszem, ez egy kicsit halálos volt. És oké, hogy elmegyek arra, de amúgy erre még mi volt? Tuti, kihagyok egy manuskriptikus pagét. Szakadék, te hülye? Normális, hogy majdnem leugrottál. Jó. Ezt megnéztem. Emberünk kicsit nem normális. Reach the train depot. Ezt lelökhetem? Ott gurul. És elviszi a víz. Ott elmerült. Follow. Kövesd. Ja, tök jó ötletnek tűnik. Pam, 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 pam. Ez itt ránk szakad, leszakad, fölszakad. Fuss.
Jó. Ez itt The darkness leomlik. that was pursuing me was growing stronger, and it Jó, was az taking over ránkomlik. everything in its path. Megtámadnak a tárgyak. Még színem. Á, kupán fog azt csapni, te hülye. Áú. És érted a batterit? Áú. Nem hiszem el. Megcsinált a cső. Ez annyira nem kellemes. Az a baj, nem tudok kitérni a csövek elől. Ha azok az ember szellemek jönnének az agalok elől, ki lehet, de ezek elől nem. Tehát nyomtam ezt a kitérést. És nem is csinálja. Na, csináld már kitérést így. Kitérés. Hát nem igazán akar ilyenkor csinálni. Így már innen te. Cső. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Kezdődik. Jó, nem vernétek agyon. Ne, Missy nem. Rossz tárgy. Ne, Missy nem. Nem ölsz meg. Gonosz vagy? Van még? Az a gyanús. Tudtam én, hogy valami támad még itt. Vagy odabba? Nem, az nem gonosz. Jó, ezek fognak 20 milliószor kupán csapni. De térj már ki, te hülye. Isteni. Illetve abban maradt el, de jó. Nincsen maniszkriptikus page. Vagy egy termosz. Ezt fel lehetne robbantani. Ott látok valamit. Ez az. I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Tetszik az autó, fel kéne újítani. Fegyver. Batteri. Heavy duty flashlight. Ez jól hangzik. Cseréld ki. Ez biztos jobb. Jobban világít.
Megfél meghalok. Hát akkor ennyi volt az érdekességesség. Jó. Ott a termoszod, Ellen, szedd fel. Nem akar senki megtámadni. Tiszta szomorú leszek, meg depis. Senki. Tiszta snasz. Emergency. Batteri. Revolver, shotgun ammo. Szuper. Na jó, megjött a haverom. Már hiányoztatok. Igen, én hívtam. Várj, ezt nem azt akartam benyomni, mindegy. Áú! Ne! De nyomtam a kitérésre 20-szor. Mindegy. Nem számít. De már, de ez így nem ér. Az kupán nyomott. Lekapcsolt, mint a taxiórát. Hát fel azt, haver. Ugye a heavy dutyira, igen, heavy dutyi. Gözi. Heavy dutyi flash ligőtő. Hogy szét kupán csapott. A termoszt ilyenkor újra fel kell venni? Oh. Na mindegy. Szedd fel. Ügyes vagy. Heavy dutyi flash ligőtő. Szedd, úgyni. Megnyomod, és akkor jöhetnek is a haverok. Haverok buli fanta. Nem megy. Igen, én hívtam. Áú. Ki akartam sütni a szemedet, te. Tisztulj meg. De a másik meg... De már... Ne. Nem. Már egy kis batteri. Na. Jöttök még, drágáim, az úrban. Hallom, hogy jöttök. Itt van valami cucc. Jó kis flare, na jó. Ugye úgyis véletlenül elnyomtam. Gondolom, ezeket fel lehetne robbantani. Nem tudom, miért nem használtam, na mindegy. Find the vehicle. Mindjárt. Csak körbenézek. Checkpoint reached. Semmi se nem van lenni. Anyád füle, hülye! A szememben is van hát, leszek. Ne, nekem rólam. Ó, hogy az Isten áldja meg, de utána azt csinálod. Ne. Süne meg, na végre. Törzs. Ez nem esett túl jól, hogy kupán csaptak. Ezek a dobozokat nem barmolhatod szét, hát van benne loot. In light you can hurt them. Ja, fényben bántatjuk őket. Kukucs. Checkpoint.
Mindenféle ammo. Még jobb is batterik. Na, tévézzünk egy jót. Ez a kedvenc sorozatunk lesz megint? Aha. Ennyi nem te. Night Springs. Journalist Alvin Durlith's trip to study the local customs of an insular community in Night Springs has been less than successful. Until tonight. Szeretem ezt a sorozatot, jó? Ancient customs, local mythology. My editor loves this kind of stuff. Well, Mr. Durlith, we don't want to feel like we're on exhibition, but you have demonstrated the seriousness of your intent. Oh, I am serious. Really, just do your thing. I'll stay out of your way and observe. Actually, I thought you could assist us. I'm afraid we are a man short. It would provide you with an intimate perspective. Could I really? Of course, Mr. Durlith. Well, I guess that's the least what would I have to do? Oh, here. Let me show you with a kiss. És aztán megölik. Ja. Ilyen a kis alien. You have well pleased Nixie Perka, the dweller in flesh. Your body shall host his 1,000 young, and all shall be glory. Shh, darling, be calm. Shh. Alvin Durlith learned a harsh lesson. If you go looking for mythology, it may come looking for you. And such quests always bear fruit. In Night Springs. Taki az a Night Springs is sorozat tetszik. Látni akarom a következő részt. Akkor itt más érdekes nem volt. Jó. Ott egy manuskriptikus Giroblade, szia! De jó neved van, olyan, mint Kotály. Ja, halad utánoz, látod? Csak neki fantáziája. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. Köszi, Katának is tetszett, aztán lekopi... Mi? Na már hazudik is. Nem elég, hogy utánoz, még hazudik is. De jár hazudni a ticsere. Mi a... Azt hiszem, ez kicsit fájt. Eltörött alattam a lépcső. Ott van egy kis cuccos. Ezek mindjárt jönnek. Gyerünk, piku, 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 piku. Puki. Find the Billikű. Amúgy már csak 1-2 hetet kell kibírni. De az mekkora kényszenvedés lesz, te jó ég. Szerintem ez támadik. Ezt nem lehet megszugerálni? Eztek, fény. Egyétek ki. Eztek. Megszállta a démon. De jó, hogy feleslegesen is lőttem. Nem baj. Haha, majdnem elteltem, kis haver. Nem vezethetném én inkább ezt a... hogy hívják ott? Aj már! De ne, de mondom, hogy ne. Basztikuli. Nem. Így. Majdnem eltelt.
Az most el is állt. És akkor azt kinyírjad, de jó. Á, de... Au, a szöglet. Mi ez? Szögecses henger. Mi a bánatnak hívják ezt? Úthenger, de... De minek hívják az ilyen... De eznek ilyen szegecsei voltak. Tüskés. Mi a fene? La. Nyugodtan sétálok. Tényleg az ilyet mire használják, ami... Szerintem ez támad. Ah, skupán fog csapni, aha. De várjál, úthengerne engem, hengerelj át. De ne, ez fáj, te hülye. Nem csak az nem látom, hogy ez hol van. Jó? De ne engem! Úgy már az én nevem is megtetszett valami kis hülye gyereknek, és lekopizta. Szép, látod? Mondom én ezeknek a mai gyerekeknek. Nincsen fantázia, bezzeg régen. Minden szebb volt. A mai fiatalok nem tudnak semmit. Hát gyere te úthenger! De miért tüskés a hengere? Nem értem. Mire használják azt? De ne engem! Buta. Pofán tönyörül! Jó, azt elintézheted nyugodtan. Ne engem! De... Ne engem, te buta! Áú! Vagy nem bírtam elfutni se. Itt jön az úthenger, amit az úr rendel. De én hölgy vagyok. Orony. Pici hölgyike. Aki mindig aranyos és kedves. Soha nem gonoszkodik. Na jó, gyertek ide. Á, de ne, áú. De nem már. Tenger. Ne engem. Őt nézd. Nem tudom, ezzel lehet valamit csinálni ezzel a járművel? Én használni akarom. Most mit csinálsz? Ezzel ezt meg lehet szugerálni? Hát ő francsa tudja. Nem felét csinálják én ezzel. De miért ilyen tüskések a hengeré? Ez mire jó? Áú! De ne... Uff, de... Hát te minden veszélyes eszközt ki akarsz próbálni? Igen. The Six Guns Cry-ben a trófeja. De ezzel nem lehet valamit csinálni? Nem úgy tűnik. De én akarok egy ilyet vezetni. Esküszöm. És meg fogsz támadni, mi? Nagyon jó. Torró, elé. Á, ez tolat! Ez fordul. Ki akarom azt ott lootolni. Fuss ellen! Tuti megdöglünk. Á! Á, de ne... Így, a szemét. Á, ne, meg fog ölni. Ezt nem lehet megszugerálni? Ez nem tisztul meg. De én meg akarom tisztítani. De ez miért nem jó autó? Én ezzel akarok menni, nem azzal a kis tragaccsal.
Mit csináljak én te vélete? Ne. Íj. Ez hülye. Nem ölsz meg. De rossz helyen vagyok. Ne! Ez tolat. Ez tudja vezetni a járművet, ne! Áú! De én ezt a járművet akarom. Á, ne. Ez gondolkodik. Miért kerget téged a kombány? Nem tudom. Á! Nem lehet ezt szíves szugerálni? Én ezt meg akarom szerezni. Á, ne. De kakahely. Na jó. Ne. Rossz jármű. Ellennek nincsen energiája. Ez meg jönni fog mindjárt. Ó, de jó. Nyom meg. De ezt nem nyomod meg, te hülye. Nem. De én ezt a járművet akarom. Ez nem fog kinyílni, ugye? Menj már át! Jézusom! Ez jön. A jó Isten nyilate. Rossz jármű, gonosz jármű. De én... ezzel akarok menni. Ezt, hogy nem mehetek be. Szemetek. De én nem azzal akarok, én azzal a munkagéppel akarok menni. Tudtam, hogy lesz itt valami. Egy termosz. Járművecske van? Kár, hogy azt nem lehet megszerezni. Megszállta a gonosz. Na mindegy, akkor megyek ezzel a tragaccsal. Tényleg egyszer úgy vezetnék egy ilyen járművet, vagy egy jó kis markolót. I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. Motukájék éjjel, azok kik? Az egy homlokrakodó? Kinek a homlokát rakodja? Tovább az a tényeket, De tényleg olyan jó lenne, lenne ilyen lehetőség, hogy valaki lehetne próbálni, ahol mondjuk nem ölök meg vele senkit. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Itt a térkép, jó, kit érdekel. Kérdező, hogy beleraktam egy ilyen gépekből. Tök jól lehet vezetni. Most autóval kéne beiratkozó tanfolyamrakat, aztán ott vezetheted. Aztán majd mindenki meghal. Egy picit. Ezt a paskotrót éltem a legjobban. Irigyellek. És ezzel kéne menni? Autóval? Hát jó. Menj a szóelnek a majd meg. Without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Azért uromérő van egy 40 tonnás gépbe. Ja, tök jól lehet pakolászni, meg rakodni vele. Néha várj itt egy másik, állj meg! És tudja, meghalok majd mindjárt. Menj a szóalnak a májnát, checkpoint reached. Hülye vagy, megyek ezzel. Ez jobban tetszik. Király. Hogy berreg. Igazi medve bújt belé. Brum, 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 brum. Tök jó. Tetszik a hangja, nagyon jó. Remélem 4 kerék meghajtású. Hogy berreg. Brum, brum, brum. Stolás. Tök jó. Sok jobb, mint az a másik tarakacs.
Ja, ott nem lehet menni, mert leesel. Remélem nem hagyok itt valami értékes cuccot. Brum brum. De jó hangja van. Na menjünk a coalnak a mányjába. Nincs itt semmi értékes cucc. Oda miért mehetek fel? De nézd meg. Remélem nem lopja el senki az autómat. Nézzünk már ide fel. Aztán lehet, hogy elhagyok egy csomó manuskriptikus pagít. Na, emberünk már meghal. Futott egy métert. Érdekes egy hely. Tuti lesz itt valami loot. Ja, persze, megint nincs fegyverünk. De mi most menjek ezzel? Hülye vagy? Mi ez? És a 4 kerékmeghajtású autómat ott hagyjam? Biztos nem. Ma lehet rádiózni. Tessék. I want to apologize for kind of abandoning you to that looping music track last night, but I was detained. You see, I encountered a big shot G-man with an itchy trigger finger who could use a lesson in manners and a boot in the ass. Not necessarily in that order either. Now, folks, I know I'm not being very informative here, and I apologize for that. I really should just keep quiet, but I'm just so peeved right now. De miért mennék erre, és akkor ott lenn mi van? Miért akarják, hogy ezzel a kocsival menjek tovább? Én nem akarom ezt a kocsit. Nincs itt egy kis manuskriptikus page. Ott lent lehet, hogy nem is vezet tovább az út. Nem érdekel, én a 4 kerékmeghajtásút akarom. Aztán lehet, hogy leesek itt egy szakadékba. És tényleg átmászik a másik oldalra. Haha. Amúgy is jobb a hangja, mélyebb. Szerintem erre is lehet menni, meg arra is. Brum brum. Már ilyen kicsit furi hangja van. Na, mindenféleképpen ide jutkodunk ki. Jó, nekem nem kell az a másik ragacs, ez sokkal jobb. Inkább itt fordulok meg. Haha. Azért szép a kilátás. Wow. Jó kis picture. Hegy. Wow. Nem vettem volna észre, nem írják ki. Nem tűnt volna fel egy picit sem. Ez fura, miért ad a játék ennyi autót? Váltogathass, hogy melyik tetszik a jobban? Vagy mi? Úristen, elricselted a checkpointot. Mondjuk az nem néz ki rosszul. Na mindegy. Itt egy kis toy-toy. Lehet tojni, ha valaki be van szarva. Nincsen itt egy kis manuskriptikus pagel? Ezek meg van ide fönt. Ott van valami silószerűség. De ha már beszartam, akkor mindegy. Nem ilyen igaz. Nincs itt semmi. Miért van itt ágyú, csalszunk? Itt egy mopp. Magyarul térkép? Addig romantikusan nézem a romantikus tájat. De jól néz ki. Nincs itt eldugva nekem semmi.
Na jó van, öreg. Beszélj csak a rádióban. Állj, meg kitöröm a lábam. Ezt is kipróbáljuk. Moti milyen? Ó, mint egy kis puma marog. Belébújt egy kis tigris. Jó messzire megyek, pár méterre. Hát még azért folytatódik az út. Nagyon meg kell ezt néznem, mi az itt. Érdekes helynek tűnik. Ez lesz a bánya. Ó, ilyet akarok vezetni. Mi a fenének jöttem én ide be? Semmi nincs itt. Ugye szétesik az egész. Fölmászunk és összeomlik. Ilyen pitypalatnak. Van egy szkriptikus maga. Akkor már így megérte. És még mennyi hiányzik? Spying on the writer on the ferry had been a disappointment. His boss had made Wake out to be something special, but Maud hadn't been impressed. He'd gotten a good long look at the wife, though, and he liked what he saw. Maud had fantasized about goading Wake into a fight, but it hadn't happened. Still, he'd get his chance to see if the writer had anything in him. He'd been promised as much. Feljebb nem mehetsz. És akkor itt vitték el a vonatokkal a sok szenet. Szerencsétlen nem tud lemenni normálisan a lépcsőn. Na jó, tört ki a kalábat, tessék. Te, van egy szkriptikus pagegyűjtő. Ja, és akkor úgyis arra vezet az út. Szegényke úgyis kidobja a tüdejét 1 méter futás után. Ugye meghal. Tök jó az az ótó. Vicces lenne, ha leesnék vele. Bright Falls Coal Mine. Washington Mining Corporation. Visitor parking, jó, akkor én itt parkolok le. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Te jó kis traktor, azt nem vezethetem. Toi. Itt fogunk találkozni a rabló emberrel. Bright Falls Coal Mine Museum. Checkpoint reached. Emberünk ugye meghal, mert 1 méter futott. Mi ez itt? Olvasás. While lucrative at first, the mining steadily declined the 20th century. Since hard and volcanic activity in the area made the mineshaft particularly dangerous. Vulkanikus aktivitás. Azt hittem, ez loot. Ezt se vezethetem, nem jó a játék. Nem vezetetek akármit, amit én akarok. Múzeum bejárat. 1970-es volkanikus eruption below Caldron Lake, while relative minor caused most of deep mining tunnels to collapse or flood. 32 miners lost their lives in the Calamity, and all mining around Bright Falls came to a final stop. How many of the remaining buildings are protected as historical landmarks? 32 meghaltak. De jó. Vulkanikus eruption. Kitörés. Van egy szkriptikus pagá. With Nightingale gone and the night wind blowing in through the broken studio window, Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good.
Múzeumbejárat, jó. Akkor elvileg itt, várj, és akkor ott mi van? Itt az én drága kis termoszom. Így. Mindig szanaszéjjel hagyom az összeset. Nem tudom már mekkora gyűjteményem, de szerintem a 30 vagy 100 darab biztos van. Ó, pihenjél. Cigis tudod, nem bírja a futást. Meg kéne szoknod. Kósön. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. A szegény sziget miért rúgod el? I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Na, nem jött az emberrabló. Oké, elrabolta a feleségünket. De a szörnyek úgyis jönnek majd. Checkpoint reached. Wake! Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? Elletette. I'm gonna kill him. Oké, megöletjük tőlem nyugodtan. I had to get to Mirror Peak. Nyink tükörpíkbe. Nincs itt egy jó kis... Az anyád füle! Hülye. Ja. Mi a... It was close. Maybe Ja, closer kicsit. than ever before. Kicsit betoltunk, jó. Mehetünk a toitóiba. Sejtettem. Ez egy kicsit ide röppent. Hogy megyünk innen kifelé? Hallott, szellemek? Nem akartok kiengedni? Akkor lehúzom magam a WC-n. Ezzel a kalantyúval. Hát ez érdekes. Nem ugorhatok ki az ablakon? Nem. Ajtón nem mehetek ki, mert nem engednek ki. Akkor itt ugorjunk le. Na, bejött. Azt hittem, hogy ott se tud átmenni. Remélem a tárgyak most nem akarnak megtámadni, mert annak nem örülnék. Ez a piros bánat. Ott van valami szerkentyű. Egy kis flare, meg egy kis batteri. Szedd fel a batterit. Ja, 20 lehet nálad maximum, jó. A kafé termoszom. Goofy. Aha. Biztos jó ötlet lesz arra menni, az fix. Manuskriptikus page? Nem van lenni több. Bizalomgeresztő az a luk. Persze, instantes le. Jó. Ott volt valami? Nem. Viszont lesz egy manuskriptikus page. Meg jönnek a drága szörnyek. De előbb olvasunk egy jót. When Thomas Zane fell for Barbara Jagger, it happened fast. She was young, vibrant and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse. Na, azt töltsd újra. Úgy.
Végtelen ammót kapunk? Hehehe, ez jól hangzik. Meg kéne jegyezni, hogy itt van. Ezt meg kéne majd lőni. Hehehe. Ne dobálódzatok? Ne! Tudtam, hogy eltalálsz. Lőjed! Haha. Na jó, inserteld. Ez most se töltődik, nem mindegy. De ne! Áú. Töltsd újra. Én tényleg gyorsabban tölten újra, megint rányomnék. Nem mindegy. Ezt el lehet lőni? Támadó tárgyak, ne! Ebbe fog belehalni megint. Nem már. Ezt utálom. Ez itt szívás. Ezt nem szeretem, amikor ezt dobálják rám. Remek. Jó. Még? Még. Nincs több. Szedhetünk egy kis lőszert. Ennyi a max, azt hiszem, ugye? Igen. Föl van töltve? Jó, föl van. Néha nem árt a környezetet is használni. A kis flashbang. Remélem nem hagyok itt el semmit. Kis manuskriptikus maga. Remek, hello haver. Töltsd be újra. Pedig esküszöm, ott láttam valakit. Fura. Na mindegy. Ez a tárgy nem akar megtámadni? Tudja, megfog. Anyád füle, hol vagy? Ez nagyon ki akar jönni. De nem tud, ugye? Lehet innen sugarazni, nem? Milyen jó Isten nyilának mászok ide fel? Open. Minek nyitom ki? Hülye vagyok? Támad az anyacsavar? They are here! Elnyert trófeam. Te hülye. Mi a bánat érjettünk be ide? Mindegy. Senki sem tudja. Mi a bánat érjettél be ide ellen? Na mindegy. Utána kívás, de jó. What the hell? Az mi az? Nem látok semmit. Mi a pokol? De megjött a főszerű, vagy nem tudom micsoda. De minket nem érdekel. Lesz egy kis áramozás. Ja. Áram. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Hát kicsit megcsinál az áram, az miért baj, Ellen? Nem fáj annyira. Itt a kis autóm, de jó. Ez ott nem túl egészséges, ha azt megfogod. Látom, loot se nem van itt lenni. Hova mennék az autóval? Valahogy gondolom meg kéne kerülni az egész helyet. Itt nagy harc lesz, aha. De jó. Oké, van itt egy pár hordó.
Nagyon nagy a terület. Boss time szagot érzek. Na már jönnek, remek. Hát tényleg autóval kellett volna menni. Ez lehet, hogy még nagyon rész van, ahol végtelen mennyiségben jönnek. De nyomom a kitérést, te. De nem már. Taníthaj meg. Hajj. Azt nyomtam az elegyet meg a kitérés, de... Na jó, menjünk akkor autóval, nem tudom. Ezeket nem lehet szétvilágítani? Hehe. Volt valami... Na, hogy ennél az autó nem nincs olyan, csak szélbarmolják a drága kocsimat. Persze. Hehehehe. Szegény kocsi. Az vagy meg kéne őket világítani. Az már elüthető. Messze. Szerintem az ennyi volt. Sima liba. Szegény kocsi, remélem nem ment tönkre. Semmi maniszikriptikus page. Felháborító. Flaregan. Jó, de azt most ne cseréld át. Vagy vissza azt, kösz. Lekapcsoltuk az áramot. Jó, és akkor ott már át tudunk menni. Persze, hogy kéksz. Az fájni fog. Így. Esze. Ne. Ezeket nem lehet megölni. Jézus. Hey, ez így durva. Tönkrement a kocsim. Ne. Eztek. Már most nem látom, hogy hol vagytok. Nem. Téged lehet lőni. Áú. Persze, hogy jön a nagy. Persze, hogy meghalok. Mindjárt. Most. Jaj. És tönkre tették a drága kocsimat. De olyan túlélem gyalog? La. Isteni. Nem. Tarkarongy. Collateral kerni noge, elnyert rúgja. De... Térj már ki, azaz. Nem. És dobálózós nénikétek térjek alá csak. Messze. Vakuljál meg.
De még nem jött le rólad a gonoszság, hogy a fene vigyen el Energized elnyert trófea. Na végre. Anyád fele. Na végre. Nem szabad. Na jó. Elég volt belőletek, pusztuljatok. Na, majdnem jól előttem, mindegy. Á, másik kupányom. Hű, tök jól nem akarnának megölni. Megjönnek? Ó, persze. Ne. Pusztulj meg! Ez a legrosszabb, amikor ezek a tárgyak röpülnek felénk. Ah, jön még egy, jó. Ó, Isten. Ne találj te. Nem akarsz megtisztulni? Na, megszállt téged a gonosz. Na, most már megtisztult, hál' Isten. Elvileg itt bemeltek akkor? Hú, szupi. Kéne egy kis loot. Kis lőszerszar. Abba van 8, abba 2, 7 flare, 2 flashbang. Mindjárt nem jó. Bár semminél lett több. Ó, jól hallottam, hogy az Isten áldjon meg. Ezt kap ki, flare. Most én sem látok semmit, tök jó. Na már. Ezt a kis izét nem használom el rád. Ne vágj kupán! Jó sok lőszerem maradt. Végre kis ammo. Kis batteri. Épp ideje volt. És köszönöm, hogy itt még mászkál valaki. Haj. Végre kis flare. Lithium batteri. Hallom, hogy itt lépkedtek. Revolver ammo. Bizalomgerjesztő egy hely. Checkpoint reached. Miért van itt ennyi robbanós hordó? Értem. Áú. Értem, megvilágosodtál, jó? Remek. Trust no one in the dark. Ezt már mondtátok. Ne lépkedjetek, csak én lépkedhetek. Beszélni nem tudok, de az nem baj. Hajtónyi szörög? Na jó, egy jó kis slimbolyás. Ott egy jó kis termosz. Tuti nem halok meg. Ja, megint biztos jó ötlet lesz arra menni. De előbb a termoszomat szedem fel. Jó kis manuskriptikus pagát. Some of the Taken retained echoes of their former selves, but these were just the nerve twitches of a dead thing. Nothing remained but a shell covered and filled with darkness.
In most cases, these puppets were enough for the purposes of the dark presence. But for anything more elaborate, as with the writer, it was different. It needed his mind. And so rather than taking him over completely, it merely touched him. Ezt töltsd már be, hogy... Lehet, hogy megint mehetünk kocsikázni? Én ezt akarom vinni. Ja, csak egy fa dőlt ki. Semmi extra. És itt mi van? Loot. Revolver ammo, azt tetszik. Ezzel is kell nyitni a kaput. Még kis batteri. Na remek, persze. Persze, hogy kiég. Egyértelmű. There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Ezt az autót magammal vihetem? Ez mi volt? Ja. Ezek nem tudom mik, ezek ilyen szellemvérfoltok. Jó, és akkor arra mi van? És nem lesz meg egy csomó maniszkriptikus page. Sajna. Semmi se van itt. Akkor mehetünk arra. Ne süssük meg ezeket. Kiszedjük a gonoszságtot. Checkpoint reached. Mert nem tudom, hogy van-e bármi értelme, ezeket megsütöm. Elgondoltam is, hogy ennek mi értelme van, de mindegy. Süsd. Tessék. Abba nem lehet belemászni. Hát nem úgy tűnik. Csak pofánt anyerültek, de nem baj. Nem. Nem ütöl meg. Remélem, mennyien vagytok? Na. Mindegyiket sütöm. Na jó. Tisztulj meg. Ja, reloadolj. Áú. Na már. De olyan nem dobálnátok? Áú. Ugye meghalok. Ne üss meg. Ne. Az Isten áldjon meg. Persze, hogy felbenyomsz. Te is. Fú, de zavarok vagytok.
Á. Ne. Tesd újra. De... Ó, Isten, hova veszett az a sok lőszerke? Na remek, egy lőszer a pisztolyban. Isteni. A legjobb. Itt egy kis maniszkriptikus page. I stared through the bars of the jail cell. Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt. Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker. Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand. He seemed unhinged as he gloated. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. Na, menjünk el. Meg kell halnunk még párszor. Checkpoint reached. Lőszert szart. Ott egy... Ez most egy elguruló hordó. Mi a fene? Na szóval kéne ez a termosz. Mi van? Ez normális? Teljesen. Remélem rám dobálja őket a szellem. Kéne nekem az a jó kis termosz. Na, majd valószínűleg arra kell mennünk a fény felé. Szokás szerint. Remélhetőleg lesz itt fönt egy kis lőszerszar. Legalábbis reménykedem benne. Aha. Te nyilacska. Jó irányba megyek. Ó, legalább lesz loot, jaj, de jó. Kis flashbang, flaragan ammo. Egy kis flashbang, ennyi. Hát, másik lőszernek jobban örültem volna. Remek, áú. Ja, jó, pusztuljatok meg, elegem van belőletek. Miért nem vissza fény felé, kis haver? Kénytelen leszek ezt használni. Nem akarsz meghalni? Na remek. Mennyi, hogy hívják, van flashbangből van 8. Jó. Az a baj, nem sok ez a lőszerszar. Szerintem nem itt kéne leesni. De még a termosz hogy tudnám összeszedni? Ja, itt van. Á! Majdnem leestem. Te hülye! Hogy leesett a hülye. Most kezdhetem előről, ugye? De jó. Vagyunk azt ilyenkor meg lehet állítani egy picit. Mindjárt jövök. Egy pillanat.
Na, itt vagyok a ragyogok. Remélem megint kitöröm a nyakamat. A termoszért. Hajrá. Hanem a lootot megint szedhetem össze. Emberünk itt köpte a tüdejét. Mert 1 métert futott megint. Ja. Piku, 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 piku. Jó. És megint ki fogom törni a nyakam, tök jó. Á, mindegy. Messze. Világosodj meg, te! Á, most a másiktól kapom. A flash, tök jó. Persze, hogy nekem rohansz, te. Na. Eztek, vakuljatok meg. 6 lőszerszor. Ne. Mondom, hogy ne. Akarok még pisztoly ammót, ez így nagyon karcsú. Ja, ki akarom törni a nyakamat, azt majdnem elfelejtettem. Na, Ellen, szépen ugorj. Ügyesen. Itt. Miért ugrasz ilyen hülyén? Istenem, még kell neked ez a hülye termosz. Ott van már 182 darab, de neked kell 183. Remek. Te, fia majom! Jó, túlélte. Azt hittem megint meghal. Nem maradt itt semmi se? Jó. Ó, remélem lesz az emergency-ben egy kis lőszer. Kéne nekem még maniszkriptikus page. Lithium, revolver ammo. Jó, van még? Ezt vásd át és tartsd újra. Úgy, ügyes vagy. Shotgun ammo. Jó. Szóval szélre vagyunk gyógyulva. Jesszus. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Ezek azok is ideiglenesen működő lámpák. Pump action shotgun. Mi a tosz? Muti. Na, 19 lőszer. Pumpálós, akciós. Ja, azt ott húzogatni lehet, nagyon jó. És már elegen húzogathatja magának. Fúj. Perverz állatja. Na, támadjatok már, meg próbáljam ki ezt a húzigálást. Támadjatok már meg. Elmegyek erre. Úgyis hátulról szeretnek jönni mindig. Na jó. Vakuljatok meg, létszik. Jó. Ja, azt jobban szeretem ezt. Most nagyon ügyesen újra tudod tölteni, erre meg. Most az a kérdés, hogy és miért megyek erre? És mi van amarra? Gyertek csak nyugodtan. De ne engem. Nem. Nem azért mondom, de ilyen közvetlen közelről fejbe lőnék valakit egy shotgunnál, az
Még a zenélné túl. Az ilyenkor olyan gyógyít nem. Megjött Jancsi bácsi. Na. Hagyjátok ezt abba? Messze. Na most te hova mentél? Mindegy, majd megtámadsz. Ennyi először benne, de jó. Hogy tetszik ez. Nem mondjuk oda sotikért, de ez tetszik. Na. Szóval, miért kell nekem arra menni? Mindegy. Menjél. Na. Ha Istenem, mennyien vagytok, na jó. Pukkanjatok el, pá. És érdekel, mi a fenének jövök erre. Mondjuk ez a lámpa annyira nem izgatja őket. Fejezd abba, hogy kéne insertálni, mindegy. Nem. Akkor de. Kicsit meghaláloztam. Épp hogy csak egy hangyányit. Na. Úgy kiszedegeted. Hol volt az a fegyver, a másik? Ez most a két lövetű. Ez arrébb volt, ugye? Ja. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Switch-old. Switch. Én nyomom. De most a pisztollyal megyek. Ja, az magat marad. De nem is lehet itt más merre menni, de lehet arra. Mi a fenér mennék erre? Tessék, fény. Áú. Nem már. Ez egy picit segítenek azért ezek a lámpák. Kapcsold vissza így. Itt van valami házikó, azt tetszik. Biztos van itt egy kis loot. Nekem kell a loot, bármi is legyen itt. Ja, most visszafelé jövök, az jó lesz. Ja, nem. Kis fleregannammó. Van meg itt valami? Nem? De nyomom a kitérést. Ez az. És flashbang shotgun ammo. Ugye fel van töltve, jó? Áú, áú. Na már. Nyom be. Te. Remek. Én sem látok semmit. Ott vannak.
Nem ölsz meg. Ha jó, akkor megölsz. Meg azt nem lehet nyugodtan lootolni. A fenér lehet erre eljönni. Hátam mögött is van valaki? Gyere meg. Na, sem tudom, merre akartam menni. Mindegy. Ja, arra. Ne, nem már. Aha. Húsforest. Aj, nem már. Mit nem tudok tenni? Kapcsolt velem. Jó, flashbang. Sand and Fury elnyert trófeja. És akkor is megnézem, van erre. Abban nincs több lőszer, kár. Mondta checkpoint. Kösz. De jó. Kis béke, kis nyugalom. Abban is van 7, de jó. Abban meg 4. Mindegy. Semmi extra, csak kidőlnek a fák. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? Jó helynek tűnik. Legjobbnak. Ugye ez be van nyomva az izé. Ja. Checkpoint reached. The graveyard shift may cause cancer. Ti másmilyenek vagytok. No, remek. Persze. Ezek nagyon gyorsan mennek. Látlak ám, gyere ide. Pedig majdnem elkaptam. Ezeket nem lehet elkapni. Ezt mennyit kell sütögetni? Mit cserélt ki? Akkor is tök lassan. Na jó, akkor szórakozz, én elmegyek. Tessék. Kis lithium batteri. Checkpoint. Még egyszer elértem a checkpointot, amit már egyszer elértem. És olyan jó irányba megyek. Ha rám dől valami, akkor biztos. The place was dead. A ghost town. Had been for decades, maybe a century. Cross the ghost town. Jól hangzik. Pont itt akarok átmenni. Semmi loot. Játék adhatnál egy kis lőszerszart. Ó, remélem fognak röpködni felém a tárgyak. Mi a... Ne okoz. A jó ég. Hülye hordók. Nyugszik, fekszik. Békén marad. Jézus. Hördözsi nagyon jó. De nem lehet bemenni, nincs itt loot. Kuk. Végre kis manuskriptikus page.
Things were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block. Something to fight, something to lash out on. There wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself, angry at Alice, angry at Barry. I was fumbling and I had no plan. Ja, nem a másikat nyomtam, mindegy, így is jó. Nem szakad le? Kár. Nagyon jó az a híd. Grey Peak George. Originally founded in 1928, the Grey Peak George mining town was one of the permanent settlements the Bright Falls Mining Company built for its workers. The nearby graveyard is the testament to the dangers the miners faced on a daily basis. Most of the men who lost their lives over the years here we buried there. A grim reminder to be careful for those who remained. Grey Peak George was abandoned almost overnight when the Bright Falls Mining Company closed its doors in 1970-ben. Bezárták. De jó. Biztos nem lesz itt csak hulla. Meg szellemecske. Kéne nekem egy kis... Ó, az mi ez? Az is jó. Lőszerszar. Hát erre nem igazán van semmi se. Elhagyatott házak. Játék, nem akarsz még lőszert adni? Kéne. A termoszom. Ja, nem kell több batteri. De szeretnék egy kis lőszert. Abban nem lehetsz be. Nem támad meg senki. Ezt itt már néztem. Kár. A checkpointot elreachelted. Az ott mi az? Mindenhova oldalakat halucinálok. Ez semmi. Az ritmusos volt. Támadnak a tárgyak megint. Tarkarongy. Hova lett a másik? Ezt nyugodtan használd. És tök ritkán használok. Persze azok is jönnek. Franciska Mariska. Ki fognak mérni a tárgyak? Ne. Ne. De 3 tárgyat kinyírtam. Ezt még kupán csap valamik, akkor az jó lesz. Te is gyanús vagy. Jesszus, mindjárt szakad. Checkpointod elérted. Mi a fene ez? Jesszus, de... Persze, hogy kupán csak.
Távozz tőlem, sántán! Ah. Tisztulj meg! Végre. Szóval én innen megsütöm, nem mi? Nagyon el akar kapni ez a tárgy. Iron Horse elnyert trófea. Vaspaci. Isteni. Te ugye nem támadsz meg. Jó. Egy kulcs. Mi a fene? Ez a házhoz kéne. Úgy tűnik. És minek jöttem én ide? Befőzzünk egy kis, nem tudom, rántottát? Pörköltet? Ó, megvakultam. De jó. Outside of writing is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. They fit. Mi azt megbeszéltük saját magunkkal? Ez milyen fegyver? Hunting rifle, ammo. És ezt ki kéne cseréljem. Hát legyen. Egyefene. Aztán majd később megbánom. Megint dőlnek a fák. Nagyon gyanús ez a siló. A checkpointot elreachelted. A fene lesz itt még. De legalább egyre magasabban vagyunk. Egy jel. The kidnapper had sent me a text. Jelem. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Jó, ha leblútolok. De mi arra? Erre nem mehetek, akkor csak arra lehet a sárga jel. Aha. És arra akkor mi van? Mi azt mondja erre? Ott aludtam, de jó. Flaraganban van 11 lőszer, az jó. Na, fuss ellen 1 méter és megfulladsz. Már futott 2 métert, 3 méter. És meghalt. Checkpoint reached. Szép mire felmászunk erre a hegyre. Birds. Na már. Ezeket utálom. Elsütünk egy párat, csak így lazán. Nem támadnak meg? Ja, majd csak itt. De jó lesz.
Ó, jesszus. Oké, túléltük. Remek híd. Most jönnek, de... És ezeket csak sütögetni lehet ám. Az anyátok füle. Pusztuljatok meg. Nesze. Na, süljetek már meg. Ahogyni. Nekem sima égetéssel is megpusztul egy-kettő. Hát, ha kevesebb lesz. Ide. Jaj, le! Meghalunk. Ja, nem bírtam arra menni. Meg hiába nyomtam az irányt. Pusztuljatok. Na menjünk. Úgy is szeretem ezt a hidat. Inkább fuss. És maradj ott a felületen, létszik. Ó, ez sem hat pattog. Jönnek. Ha-ha-ha, pusztuljatok. Ó, hogy az anyátok fele. Kieszik a húsomat. Danger? Jó, az az életem, a danger. Jó az. Jó kis bánya ez. Legalább a madarak nem esznek meg. Ja, itt van egy járat tovább. Hí, de jó. Arra is ott el lehet menni. Itt nincs is tovább semmi. Akkor nyugodtan elmegyünk el. Exit the Silver Mine. Ez is bánya. De Tanez, Góto ellen... Igen. Mondjad, szellem, nyugodtan. Mondjad már. Tanez, Góto... Cauldron, like... Jelék. Mi van már? Emlegesd a nevemet, ha nem akarsz mondani semmit. Mi van? Mondjad már. És merre menjek? Lehet, hogy arra van valami érdekes, lehet, hogy arra van valami érdekes. Igen, szellem. De mi van, erre van valami érdekes? Megőrülök, tudni akarom. Nem innen jöttem? Without warning, the headache stabbed at my brain. Belévált a fejfájás. Tudja, nem erre kéne menni. Alice? Hogy maniszkriptikus fog-e. Mindjárt előbb ezt elolvassuk. The hunters were big, thick-set men, confident and at home in the woods. They were feeling good, running on beer, ghost stories, and camaraderie late into the night. It did them no good, as they were taken by the dark presence, sucked deep into a darkness far worse than any ghost story they ever told or heard. Jó, akkor a maniszkriptikus pager jöttem le ide, jó. Annak viszont örülök, hogy megvan. És csak kéne innen jutni valahogy. De fulladj meg, futott a 3 métert. Mindjárt megfulladt szegény. Na,
Akkor viszont most már nyugodtan elmehetek erre. Mióta nem találtam termoszt? Kis flare. Mi az a... de legyen az nálunk előbb. Flashbang. Itt valami villog, kis lőszerször. Even behind the closed doors and curtains of his grimy room at the Majestic, the local motel, Nightingale could feel the locals' eyes on him, the unrelenting pressure of their judgment. He forced it out of his mind. For all he knew, they could all be under Wake's spell already. You do what you have to do to get the job done. He took comfort from the bottle in his hand. Please, he thought, just let me get through this. Azt is szedjünk egy kis lőszerszart. Remek. Megjött a barátom. Most szélesítlek. Süsülj széjjel, áú. Na már. És most talak meg, nem bírok arrébb menni. Ellen, Wake. Jaj, nem sokan összeszedtetem ezt, de jó. Ugye ilyenkor nem mutatja újnak, jó? És ez még csak a harmadik rész. Vagy mi ez? És megint futatunk itt felte. Előbb se bírtad. Fuss! Isten, nem bír futni. Fuss! Légy fuss! Gyerünk! Edzened kell az ellen Wake 2-re. Gyerünk! Bírnod kell. Nem bírja. Ezt megint lelökjük, megint leesünk. Manuszkriptikus page. Összeomlik mindenre. Tessék csak jönni. Ne, térj ki! Jézus! Jézus! Ne! Áú! Aztán kicsit fájt a hülye. Ahogy nem bírod ellen, Istenem. $500 éves lövök. Jó az a hunting rifle, de valami tetű lassú. Ja, azon van most rajta. Így meg ezen. Aha, az a flare. Jó. Lánc, Eszter, itt szírna. Megyünk le a pokolba megint. Hé, ott a termoszom, de jó. Nincs itt semmi, nem?
Vajon hogy jutunk innen? Na, tutira arra kell menni. Ja, erre nincsen semmi. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Ja, be kell kapcsolni ezt a kütyüt. És akkor elvileg feljutunk. Use. Move elevator. De jó. Ez így jónak tűnik. Ugye ott, ja. Azt hittem, hogy esetleg ott el lehet menni arra, de nem. Tehát gondolom, megint az elevátort feljebb húzzuk. Erre hol állsz velem? Most nem azért erre így, hogy fogsz fölmenni. Mindegy, engedd el. Honnan mész oda fel? Ez így nem jó. Oda kéne feljutni, hogy másszak vissza. De nem, mert ott meg nem tudsz átmenni. Te magsz átrepülsz. Ez így nem jó. Meddig lehet fölvinni? Bármeddig? Nem addig. Így, és akkor elvileg tovább tudunk itt menni a következőhöz. Ja. Hát ez your Tibi! Tisztára benne vagyok itt az elevátorkodásban. És akkor hol állsz? Tervegül volt itt valami létre. Akkor most az a két rész kéne? Azt hiszem. Igen, itt a létre. Szuper. Mehetünk. Sima liba. És most leestem volna. Ennyi is meg is jutunk. Ja, dehogy. Kizár dolog, nem mindegy mász. Mi van? Ja, még ott, jó, oda akarunk átmenni. Ja. Jó. Mindent értek. Szépen körbeutaztunk. Amúgy ebben mennyi van? 24. Majd jó lesz. Jó kis öcilimbolás. Menjél. Van itt loot? Nincs. Istenem, egyszer mellé ugrok, milyen jó lesz. A checkpointot elreachelted, ugye összeomlik minden itt. Ez most mi az ajtó? Azt hittem, hogy bekopogunk. Kicsit furcsa lett volna. Elcheckpointolt az a reach-t. Lehet fölfelé is menni, de mi van ide lent? Remélem a halál. Hülye madarak. Sült csirkék lesztek, megesztek titeket reggelire. Ennyi. Nincs itt semmi érdekes. Ó, ez mi ez?
Lift. Jó, és akkor fönt mi van? Nem érek, én megnézem. Az úgy lehetséges, hogy valamikor többfelé irányba lehet menni? Nem csak egy irányba? És tényleg, mi van oda fönt? Szegény emberünk mindjárt megfullad. Lút. Hát ide. Piku. Hogy. És ezzel a helyen amúgy így mi a helyzet? Semmi? Mi a fene ez a doboz? Ennyi? Csak egy kis flare? Várj, egy fejjel be lehet menni. Ilyen bánatnak mászok fel ide. Manuskriptikus pagéért. Ez az. Lightning flashed behind the windows of Cauldron Lake Lodge. Tor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Molnir, wench." He brought the hammer down with all his might on Sinclair's head. "We're on a comeback tour, baby." Bebe. Kókusz? Mire fókuszálok? Aha, ott a hegy. Nagyon szép. Akkor mehetünk. Lecimbolás. Nem lehet úgy csúszni, mint Elden Ringben. Milyen kár. Ugye kitörjük a nyakunkat. Szegény ember. Ja. Akkor mehetünk libegőzni. Várj, itt van egy csomó minden. Biztos jó lesz. Abból nem lehet több. Hogy hívják, legyen a kezedben a pisztoly, úgy. Ez nem kell? Jó. Csak 7 lehet nálunk, de kár. Remélem leszakadunk megint. Vagy még mindig. Madarak nem támadnak meg? Semmi? Gyanús. Jönnek, jó van. Aggódtam, hogy nem jönnek. Ó, hogy a... Az... Egyen meg a fleteket. Áú. Hülye madarak. Majdnem lelöktek. Figyellek ám titeket. Gyávák. Remek. Nem szakadunk le? Na azért. Ellen szerintem ez így nem túl jó. Oh. Végül is átértünk. Épp hogy csak. Remek. De... mi a fene? Gyertek már erre! A hülyéket elmenekülnek előlem. Nincs erre semmi érdekes. Szokásos vadkidőlések. Jó, ez kicsit veszélyes volt. Azaz, kaki. Majdnem ránk esett. Itt legalább lesz egy kis checkpoint. Ugye?
Átugrasz. Itt se férsz át. Na, Istenem, ember. Kis revolver ammo, jó. Batteri, remek. Tada! Checkpoint reached. Mik ezek a célbigyók? Ja, lehet lőni. Na, nem támadtok meg? Aranydrága kis szellemek. Mindegyik fehér, pont azt hiszem, hogy egy maniszkriptikus page. Tutira van valami érdekes. Csak jönnek a szellemek. Mi ez? Hunting rifle ammo? Iste, hülye. Nem. Nincsen kaszabolinka. Na, nem hagynak nyugodtan lootolni, hát nem hiszem el. De most hunting riflén van. Abban mennyi van? 11 lőszedő, nem akarom azt használni, jobban nekem a pisztoly. Á, ez itt közelebb vannak, jó? Süljetek ki. Gyertek. Dobálj. Ó, hogy az Isten áldja meg te. Megmondsz, hogy nem hagynak békébe körbenézni. Gondolom, erre kéne menni. Tök jó lenne, nem kerülne 3 darab lőszerbe a megölésetek. Checkpointod elreachelted, ez az revolver ammo. Ammo. Cold on Lake. A checkpointod megint elreachelted. Jó, arra van valami. Nincs is erre semmi, ugye? Ja, csak leesett a szikláról. Ez nem akar leszakadni ez a híd véletlenül? Hopp! Remek. Itt nem lehet ugrabúrálni rajta. Még én szerettem volna. Remek. Madarak? Esetleg? Ó, nem. Ó, ne. Ó, no. Ó, remek. Az ott a legjobb. Ne félj a fénytől! Kár, hogy nem jött közelebb. Gyerünk már, sülj ki! Nesze. Ő sem... Hát ő sem fagyitozott neked, hát nem. Nesze. Insert batteri. Ezt töltsd magire. Csak nagyokra fogom elhasználni, ez biztos. Hey! Nem voltam felkészülve. Sülj ki! Jó, hát mögött pár pill nincs senki.
Na, csak ennyi volt. Ső. Pedig hozhatott volna valami jégkrémet. Na mindegy. Smucikok ezek a szellemek. Milyen szép ez a fa. Így a holddal velünk, így, ha így nézed, így. Ez az. Picture. Mehetünk. Ott a jel. Oké, arra megyek, és utána. Erre, ugye? Nem, amarra mutat. Itt megint egy kis jel. Itt lesz a lootom. Megvan. Ez az. Nem is használom a floregund. Meg van benne már 12 darab lőszerszar. Jó, azt kilútoltam, mehetünk. Az egy manuskriptikus page, ami majdnem leestem. Most nézem. Ez az, page, gyere ide. Maud had checked all of Stucky's rental cabins. There had been no sign of the Wakes. It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Cauldron Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Mott stood on the rotten ruin of the footbridge that had once led to Diver's Isle before it sank beneath the waves years ago. The boss wouldn't be happy. Nagyon jó az a játék, annyira élvezem. Pum. Ezt hittem valami. Csak egy szikladarab. Arra kéne menni. Cross the mountain ruins. Crosszolom. Biztos jó ötlet lesz erre jönni. Pushhő. Na, pushhő. Ügyes vagy. Azt megrúg meg. Az tök jó. Széjjel verek mindent. Ó, micsoda házikó, de jól néz ki. Meg ilyen kopott fák. Ó, de nem már, nem mehetek be. Nem már. Himpő. De bemehetek, ugye? Léci. Kikkeld meg. Haha, ez az. Ó, Tom. Mi van? Cien és TZ. I miss you, Tom. Ja, bánatnak jöttem be ide. You talk to me on TV, Tom. Ó, Jézusom, mi van itt? I miss you, Tom. Did you write this? Tom. I curse you, Thomas Zane. Tom. Vannak gondok. Hé. Tom. És párszor felíratta volna, hogy Tom. De mi a bánatnak jöttem be ide? Se loot, se semmi. Remek. Semmi? Ez, hogy nem kapok semmit. Na mindegy. Remek, hogy lejöttem ide. Várj, ki tudsz menni, ugye? Na azért. Kis revolver ammo. Ugye megtámad valami, az azért érzem a zsigereimben. Vagy csak maga a ház omlik rám. Remek. Ezt tudja rám fog omlani, az fix. Florék.
Tetszik ez a ház, csak egy kicsit romos. Ráférne egy kis renoválás? Mikor szakad ez le? Bemegyek a közepébe? Talált süllyed. De király ez a jelenet. Oké, vakuljatok meg. Gyertek ide? Haha. Kicsit kupán csaptak egy baltával, de nem fáj. Miért féltek a fénytől, drágáim? Tényleg nem vagy megtisztulva, csak közben kupán fognak csapni. De már. Vesztek. Ez az. Senki nem lát semmit. A legjobb. Na jó. Süljetek még ki egy kicsit úgy. Valaki támad. Valaki. Ez nem túl jó. Ótos újra, haver. Nem. Ne. Ez nagyon nem jó. Jó kis csoportos támadás, isteni. Jól esett. Szia Gyuszi, szia Kata, mi az a játék? Wake Remastered. Nem láttad még? Nem mostani játék amúgy. És nem tudom, flarézzam őket szét, vagy inkább nyomjak rájuk egy kis olyat. Hát, na mindegy, majd meglátjuk. Ez vagy a riflével megyek, a hunting riflével. Horror akarok? Hát... Annyira horrornak nem mondanám, hanem thriller-szerű inkább. Jó, mondjuk itt jönnek a szemlemek mindjárt. Kis aranyosak. Gyertek rám, gyertek. Ez az, tisztuljatok meg felé. Nem menekülj el. Őt nem lehet ezzel megtisztítani? Tisztulj már meg. De kupán csapnak, Ez ugye annyira nem egészséges. Mindjárt megint meghalok. Most. Nem jó helyen vagyok, nagyon. Ne. A benga. Ne. Nem tudom, valamit csinálj. Minden nyomok. Ne. De kitértem. Istenem. Nem jó. Kicsit sokan vannak. A kis revolver ammo. Na, azt szed fel. És menjünk hunting riflével. Csak az a baj, hogy az egyesével elő és olyan lassan. Mindegy. Megoldjuk. Pam. Pi. Na, gyertek. Ez a jelenet mennyire jó. Eztek. Ez a szemétlen, de miért nem akar ettől megtisztulni? Ide kupán csapnak. Ne! Eztek. Előbb a fénnyel meg kell őket tisztítani a gonoszságtól, és utána lehet őket megöldösni. Közben meg kupán csapnak. De nem igaz, a benga. Ne! A bengek bengája. Jó, hogy 2 van belőletek. Az a baj, jó a hunting rifle. Csak lassú, mint a nyavaja. Lehet volna inkább megtartani a shotgunt, azt az újratöltőset, az gyorsabb. Na nem baj.
Szedeges fel, szépen ügyes vagy. Inkább maradok a pisztolynál. Na, menjünk leesni. A revolvertől mindenki megtisztul. Hát én a kupán csapnak előről, hátulról. De nyomjad már be. Remek, semmit nem látok. Á, de nem már. Ez nem jó. Akit lelőnek vele, többé nem tud bűnözni, szóval valójában egy mennyei bűnmegölőző eszköz. Az vagyok. Én vagyok maga a szentséges fegyverre. Szedd már fel. Mondjuk rájuk dobhatnám, hogy hívják ott. Mikkel csapnak ezek, ásóval? Hát az egyiknek van ilyen, hogy hívják, olyan kaszaboló, azt hiszem sarló van valamelyiknél. A másiknál egy ilyen bazinagy, ilyen bontókalapács. Azoknál nagyoknál, csak az, hogy sokan vannak is. Kicsit kinyírbálnak. Na jó, használjuk ezt a flashbanget. Ezt úgyis szeretik. Na gyertek! Pak! Neztek! Hehehe. Megjönnek, de jó. Ezt akkor át lehet cserélni, aha. Ó, töltsd már újra, Léci. Kösz. És azért segített a flashbang. Na szóval akkor újra kimegyünk. Mert flashbang nélkül nem is lehet kijönni. Jó, ott át tudok menni. Ott gondolom meg leugrok. Jó. Kokkenzi. És itt körbenézzük a tájat. Csüttes lenne, itt meghalnak. Elreacheltem a checkpointot. Nincs erre semmi se. De ott van az ott felejtett termoszom, a 189. Vagy nem tudom hány darabot gyűjtöttem már. Hogy állunk amúgy, abban van 14, az 12, az 25. Aztán nem néha a Floregant is. Az is vicces. És itt nyomhattam volna, na mindegy. Majd legközelebb. I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Lesz egy hajó majd, de remélhetőleg. A manuskriptikus pagém. I was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find. I tried to hold on to Alice, but her form melted away. I was losing control. Dr. Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. Remek. Na szóval. Ha tudnék angolul, meg kell tanulni. De veres, mi erre van? Mi? Én vagyok. Ki vagy? Mit nem tudtál?
said we had her to make a play ball. You see? They get him writing for us. Please, oh, I'm sorry. Please don't hurt me. Ez jól hangzik. Bárki is legyen az. Hát, hogy egy kicsit meghalt. De mindjárt kiderül. Oda nincs eldugva semmi? Jó. Ugyan furcsa, amikor nem támad meg minket senki. Ja, az az emberke. Ja, itt van a néni. Megszugerálta, mi? Majd most fogja. Te, remélem a vízbe esel. Te jó ég. Valaki kiment minket. End of the episode 3. Még az a zene.
Previously on Alan Wake. Wheels Within Wheels, elnye trofea. Ja, én is. Csak már túl vagyok a teázáson bőven. Turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Akkor megette az a sötétséges néni. Az igazság, epizód 4. Alan, shh, baby. It was just a nightmare. Aha, persze. Soha nem tudjuk, mikor vagyunk ébren és mikor álmodunk. I fell. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's okay, Alan. Just let go. Na vajon hol lesz ezben vagyunk igazából? I felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. Na, be vagyunk gyógyszerezve. There were only empty Itt sheets az of paper írógéped. here. No manuscript pages. Ez most a valóság. Valaki jön. Ott a doktor bácsi, ki vagy te? Szia. Good evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. A klinikáján I see vagyunk you most. brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Why, right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Folyj friss levegő, nem kell. Folyj, Dr. Hartman. Nem. This corridor is for patients. Nézzük, mi van erre. Here right now. Jack took them out for a fishing trip. Night Springs. Who are De jó. particularly vulnerable, of course. Volner öböl. Ez mi ez? Ilyen golyós játék. És ez mi? Jó, ott vannak a szörnyek, meg zseblámpázzuk őket, mászkálunk ott a hegyen. Hát az a focipályát nem tudom mi. Ott az űrlények elvisznek egy focipályát. Közben röpköd felettük 2 darab virág, ami fekete. Ez az egész helynek a térképe. Hát jó, rondán rajzolsz ellen. Ha ez a te rajzod. Ezt meg úgy gyakorold. Lén. As a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge, I specialize in treating artists. Ja. Ez nem igazán művészi dolog volt, amiatt láttam azt a firket. Splendid, Alan. I honestly Jó, believe hát csak legyen benne under gin is. control if we work together. Nekem jó az gin nélkül is. This way, Alan. Még mindig művészi, mint az én rajzom lenne. Mi lenne ilyen pálcika ember? Én miért nem mehetek be mindenhová? Nekem gyanús az a lift, nem megyek veled. Na ez itt már művészet, ez már szép. Na. Szép hegycsúcsok, egy tav. Tökéletes, mi van erre? Egy maci. Na ez meg már ronda. Mi ez ott egy űrlény a sivatagban? Egy sivatagi kör közepén, mert ott gabona nincs, mindegy. Henderson. Hát, én nem mehetek be. Jó, akkor jövök. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. Alice halott. You're in Biztos, a hogy nem. very vulnerable state until you understand and accept this. Nem fogadom el, nem igaz. Alice drowned.
you couldn't Alice face megfulladt. that. You're suffering from hallucinations, paranoid delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Akkor sem hiszem el, hogy meghalt. Én a körülbelül hangolóban azok egyenes, mint a vonalszóval, így ilyen szintű a rajztehetségtelenségem. Az jól hangzik. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. Hiszem el egy szavadat se. Ez nem hallucináció, amin keresztül mentünk. Nem az. És el is sem halott. Nem hiszem el. Mi ez a kis virághegy itt? Hát érdekesen nyitod az ajtódat. We go this way, Alan. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. Nem hiszem, egy szavát sem megzugom erre. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the too painful truth. Unless we fight the fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Jó. Akkor sem hiszem el. És mikor halt meg Alice? Hé? Mikor fulladt volna vízbe? És hát nem biztos, hogy vízbe fulladt, de mindegy. Valahol megfulladt állítólag. Akkor a Vityilló klinika. Na, hát nem tudom, nekem ez gyanús. Mindenki gyanús. Elreachelted a checkpointot. Ide bemeltek? Aj, nem lehet bemenni. Itt egy napóra. Mi van? Intembe... Mi? Tenebras. Codere. Beyond the shadow you settle for, there is a miracle illuminated daisy. In the memory of a dear friend and a poet. Egy költő. Nem ugráltok felre? Nem. Mi? Cauldron Lake. Lodge 1912. Ja, szép táj. Spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. Nem igazán látom, hogy nézzünk, nem légy. Jön a gonoszság. Csak jönnek a szellemek és megölnek minket, semmi extra nem lesz. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work with. Jön a vihar. Hol a bácsi? Doktor bácsi? After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well. It's very natural for you to think of me as your enemy. It's part of the illness. I let him talk. Hartman obviously loved his own voice. His words echoed madly inside my head. I dug my nails into the palms of my hands to stay focused. Once you accept that, we can begin the journey towards your recovery. Nekem minden gyanús. Ez a vihar is gyanús. A pulcsid is gyanús. Meg az a nadrág, meg az a cipő. Yep. Megint megbicskoli a zárját. Let's go inside. Mi a
fene ez a liegés? Ó, ott van egy termosz. Ön beteg vagy orvos? Here's the entrance to the office wing. That's for staff only. You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Baromi szép. Scary, scary, scary. Hát te ki vagy? Emerson. Emerson. Szimpatikus. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wake is confused enough as it is. Ja, mondjuk a legjobb. You'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson. Okay. Sorry. Boo. That's Emerson. We're actually making some progress with him, I'm happy to say. He works on video games. Ooh, yeah. It's trash, of course, but it does involve some small creative effort, which makes him receptive to my therapeutic methods. Jók azok a karate mozdulatok. Karti, karad, gyere! Csá! Ó, az a szép énekes, nem tetszik. Alan, please, this way. És ha nem megyek, akkor mi lesz? Meg akartam hallgatni ezt a szép dalt. Akkor megnézzük, mi van erre. Itt fest egy bácsi. Ó, az a kicsi csatét. Engem festettél le? I was just struck by inspiration. Akár magamat hallanám. Dr. Hartman wanted me to paint landscapes. Kb. Én is így éneklek ilyen That's what I szépen. was doing, but now I've been doing these things, a lot of them. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Yeah? He's very proud of me. He says I'm getting much better. I think I'm getting better. Mi az a I játékunk? guess I'd better start wrapping this up. The storm is almost here. Look at that. I'd hate to be out there tonight. Ez a kép annyira nem jó. Kicsit olyan sötét. Ki játszik valami guminyuszival? Vagy nem tudom, mi az gumijáték, kutyajáték? Szóval meg akarom nézni, hogy ki az. Amúgy tök jó festmény. Ez mindig karatézik. Te nem énekelsz még? Ja. Nem akarok önnel menni. Ja, gyűjtök termoszt. Fönt is volt az emeleten egy termosz. Olvasás. The Creator's Dilemma. The intriguing new book by Dr. Emil Hartmann, the author of the best-selling Creative Flow. His groundbreaking techniques in image therapy and the flow explained in his own words. No, blah, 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 blah. Nem érdekel a könyvet. Nem lehet kiszökni. Pácienseknek a szobái. De itt fönt volt még valahol egy termosz. Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. De várja, hol van a... ott van szemben. Jó, de nyom meg ezt. The generator hadn't been activated, and there was no key. Miért kéne neked ez kulcs? Fura. Ó, szegény maci. Ki van itt lapulva. Itt egy QR kód. Biztos már nem működik. De nekem kell az a termosz. Azért ez szép. Szép tájacskácska. Így.
Karatézós haverunk ott el van. Tudsz futni? Ja nem. Most itt nem lehet így futni, de nem lehet. Várj, itt van valami ajtó. Nem mehetek be oda. Na, mennyi állatot meggyilkolt ez a szemét. Egy gondolatrum esetleg. Jó van te, Emerson, karatei Emerson. Gyerünk. Ellen Wake kontra Emerson. Tyá! Csüme! Csá! Hátjá! Mehetünk. Jó van, jövök. De bemehetek? Ez mi ez? Welcome to the Cauldron Lake Lodge. Mi ez a gumikacsa hang már megint? Here to give you the specific help you need. However, please observe the following. Please ask friends and family to schedule visits beforehand. Ensure they don't interfere with your therapy and or periods of therapy. Also, please respect your fellow participants, needs your privacy and personal space, especially when they are in a creative process. Na, nem akart elengedni a tábla. És megnézzük, hogy hova törhetek be. Ne figyelj! My rheumatism's killing me. There's a storm coming. Oh, what a storm! I hope it wipes this place off the face of the earth. Ez a két öreg ott volt az egyik. Egy kávézó. Odin and Thor. They had a... How should I put this? A heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. They even adopted new first names to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They're well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Nekem kéne az a kalapácsod ide. Oh, that won't do. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? Se nem akarok írni. I'd like to bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Say, you're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson Farm. Valhalla! We wrote it all down, lest we'd forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Mi a fenét kaptunk? Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He, too, had a way with words. It was clearing up. Or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me. About everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Nekem kell az a kalapács. Got any booze on you? Yeah, no. We have a stash of the special stuff at the farm. Our own formula. Local ingredients. Medicine. Clears your head right up. Makes you remember like moonbeams on the brain. Oh, I just noticed. Leather patches on the elbows? That's not very rock and roll. Tom just lost is all. Baba Yaga got to him too, the damn witch. She used us all. Taken from all of us. Took my thunder, the witch.
And my ravens, what were they? Memory and thought. The hag. Jó az a kalapács még She mindig. took something from you too, didn't she? That's what she does. We're better off. This place, the lake, it gives you power. If you're a creator, an artist, a god. Nightmare shifted in their sleep in the darkness of the lake. Yeah, that's the one. Na, mi ez a szám? She Éneket makes vagy. sure it comes out twisted and wrong. Just ask the lamp lady. She knows what happened to that other rider. She's been using you, boy, and you let her. You went and opened the door for her, didn't you? Now, it was already open a crack. And whose fault is that? We're morally corrupt, disease-ridden, old and stupid. Doesn't mean he had to open it all the way, goddammit. Bírom azt a két öreget. So tired. Built the farm close to the lake. A place of power. Na, most mehet is. No. We had parties there, man. You should go there and have a party. That Bob Balder threw the amp through the window. Hit that hippie chick in the back of the head. 15 stitches and a concussion. Bob's dead now. Oh, leukemia. Leukemia. No, szegények. Stitches, snitches, and narcs, man. Aj, nem mehetek már megint arra, mert akarok. Vissza kell menni a szobámba. So tired. I want to go home. Gondolom be vannak azért gyógyszerezve. Ennyi. Mi ez a béna festmény? Ez nem tetszik. Ronda. Hegyek. Ez az. Ez szép. Úgy. Ez tetszik. Gotcha. The doc's got me looking after Wake here, but holler if they get too rowdy. I'll do that, Birch. Hey, Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. Én tegnap nem mehettem arra, mert akartam, és még hányszor fogok eltévedni. Miért hova akartál menni? Akarják ennyire tukmálni, hogy... Nem tudom, mit csinálsz itt. Olyan erőszakoskodni akarják, hogy írjak. Ebben a játékban? And they're not even kidding. They say it all like serial killers with straight faces and smiles. My nightmare is the writers who want to make everything from the characters to the toaster. Hát akkor még nem írtad, melyik játékról beszélsz. And express their feelings so they won't shut up and the writers won't shut up. Hartman wanted me to write. Amnézia the Dark Destiny. But I figured I should just play along for now. It was the only thing I could do with Nurse Birch watching me like a hawk. Shut up. But I don't see nightmares anymore because I'm too scary for them. I take 2 pills every morning and 1 with every meal and 4 when I go to bed. And that makes me the scariest nightmare of all. Jó, el van az emberünk. Jó van, akkor megyek a szobámba. Ha az erre van. Na most ez nyitva van. Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. De jó.
Vagy 2 órán keresztül nem találtam meg egy nyomorult kallantyút, amit meg kellett húzni. Az jó lehetett. Biztos élvezted nagyon a szenvedést. Jó. Ezért kipróbáltam még egyszer, hát be tudok oda menni. Ezt most sem lehet megbizurgálni? Ja, nem. Ez Emersonnak a szobája. Hol áll a Rolli? Ezt akkor ő rajzolta. A Lén volt az éneklős? De meg nem mehetsz be, érdekes. Wake. Mondjuk inkább a szenvedés, mint minden mozdulatra rávezessen a játék. Hát ja. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? Teljesen cool leszek. I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Ez jól hangzik, akkor megszökünk. Ezt most sem lehet megbuzergálni? Nem. Az öregek elszabadultak. Pick up manuskriptikus page. Yeah! Észre se vettem, itt van. Hartman kept talking, giving Barry the grand tour, clearly proud of the place. He went on and on about his hunting trophies, and Barry was impressed. But he was here on business. He raised his voice, cut through the monologue. Hey, Hartman, where's Al? Hartman stopped in mid-sentence, annoyed at the interruption. He nodded at the hulking orderly standing nearby. The man smiled and clapped a practiced hand on Barry's shoulder. It's my store. I'm taking it. Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. If she was one of Hartman's goons, she had it coming. I could get the key to the office wing from Sinclair. I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd be keeping them. De velünk hol van az öregnek az irodája? Jó, hogy a 2 öreg elszódult. Hol a doktor bácsi irodája? Hát, hogy ez az? Ja. Examinálás. The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper. Hartman had been playing me all along. Az emberlapról az a sapkás ember. Ki a fene van ide bezárva? Barry? Mi, Barry? Ow! About time! Barry, man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no! The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that Fed gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. És akkor erre mi van? Egy The rakat markings on the festmény. tape said they were recordings Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. Akkor a térkép. Ez meg az, amit az a bácsi festett. Manuszkriptikus page.
Hartman wasn't happy. Mott could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time, and he blurted out 2 days, less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. Érdekes ez a Hartman emberke. Csoda festmények. Na, azért megnéztem, hogy arra el lehet menni. Itt vagyok. That's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going. Jaj. Nyitom a lockot. Nálam van az összes kulcs. Fegyver, add ide a pisztolyt. These were all the pages I had on me. And more. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea... Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Jön a gonoszság. És mi ez a gonosz mosoly? Hartman followed the fall of Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him. The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio louder as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach. The dark presence would be on me in a moment. I had to find a way out. Na, csak a szokás szerint kiutat kell keresni. Itt a termoszom, de jó. Remek. Soha erre akar... nem megyek arra, sötétség van. Jesszus. Jön közben a fekete bánat. Így nyomod. Menjél már. Remek. Ez a 6 darab lőszerrel nem érek sokat. Jó. Jesszus Mária. Áú. Az fáj. Csak kipróbáltam. Ne. Áú. Ez is fáj. Ne! Megütött a lámpa. Segítség. Nem tudom arrébb rakni a könyves polcot. Azt gondolom nem ér semmit. Jó. Sejtettem. Szerintem fel kéne mennünk és feloltani ott azt a generátort, felgyújtani, mit tudom én mit csinálni, megvilágítani. Ja, most már lehet buzergálni. Király. Elviszi őket a világosság. Ez az. Pusztuljatok, gonoszok! Ennyi? Csináld még! Ezt muszáj, mert nincsen zseblámpám. Itt megint meggonoszult egy valami, de jó. Szerintem párszor meg kell csinálni. Mellé húzol te. Azokat nem sütik ki? Na azért. Ezt a szarvasbigyót is létszik.
Ja, de most már ott át tudunk menni. Á, remek. De ez a szarvas izé meg fog engem csinálni. Látom, hogy kiszemelt magának. Micsoda 420. Á, de mellé húzol. Ah. Azt nem fogja kisütni, ugye? Igen, nem süt arra. Jó, nem baj, menjünk. Ó, Jézus, az összes tárgy megtámad, mind meghalok. Szanaszéje halok. Kéne szerezni egy zseblámpát. Ó, remek. Ó, ne támadnak a tárgyak, ne! Fuss, ellen fuss! Csak az életed múlik rajta. Á! Remek. Akkor megyek erre. Ó, Jézus Mária. Ó, de semmit nem látok, remek. Röpködjetek székek, nem gáz. Te kéne használnom egy flarét? Nem hiszem. Zseblámpát szeretnék kérni? Nem, semmi. És ide minek jöttem be? Fene sem tudja. És WC papírért. De már nem ad semmit a játék. Akkor minek van ez a szoba? De nincsen semmi. Arra meg nem mehetek, mert nincsen nálam fény. Arra sem mehetsz. Ott jön a fekete bánat. Ez meg megcsinál. Akkor csak erre kéne menni valahogy. Hát ez érdekes. Vajon mi ez? Ezt? Vagy ott meg kéne flarézni a medvéket, mi? Próbáljuk ki. De nem menj bele, te hülye. Na. Remek. Jó, hogy támadnak a drága polcok. Te jövőben nem jön a sorozatunk, a kedvencünk? Itt egy manuskriptikus page. Hartman knew he was no creator. He had no ambitions on that front. And he certainly didn't want to end up like every artist he had worked with here. Damaged in ways that were hard to describe, or worse. It was enough for Hartman to maintain creative control and provide direction. To be a producer. That was what most of these people were in need of anyway. Of course, suitable subjects were few and far in between. Pont akkor menjünk. Várjál, be lehet kapcsolni a tévét. A BoobTube-el trófaja. Jön a kedvenc sorozatunk. Miközben meg akar minket tenni a fekete bánat. Night Springs. Mi lesz a sorozat folytatásában? The Doomed Samaritan. Jó, az zenemét nem igazán lehet hallani, nem mindegy. Thanks for the ride, Mark. I'm so glad to be leaving this place. You have no idea. What, Night Springs? Come on, Linda, relax. It's not that bad. Hey, what's that up ahead? Oh, God. There's someone in the road. I think there's been an accident. Ki a fene van ott? Oh no, Linda! Oh no! It was me on the road! Wait! Tell him to watch out for the truck! Watch out for the truck! My God, Mark? Azt el fogják ütni. Vagyis mindkettőket elütötték, ugye? Ne, Linda! Ó, jesszus. Oh, God. There's someone in the road. I think there's been an accident.
mi a fene újra megtörténik? Mi a bánat? Are you alright? Oh no, Linda! Oh no! It was me on the road! Wait! Ez forint. Watch out for the truck! Watch out for És the megint truck! elütjük őket. My God, Mark! And there you have it. A vicious cycle, brutally punctuated by the blast of an air horn and screaming metal. Many roads are dangerous, but none more so. És mi lesz a következő részben? Night Springs. Tetszik az a sorozat. De jó. Nincs itt egy zseblámpa? Kár. Nem mehetnek be oda? Az a gömb ott nem tetszik. Ez meg akar ölni. Lehet, hogy menekülni kéne. Ez nagyon meg akar engem kapni. De arra meg nem mehetsz vissza. Mi a fene? Ez nem nyílik ki. Ó, remek. Ne bánts, létszi. Kukucs. Jön! Ugye nem jön vissza. Jó, akkor mehetünk. Hogy a... Te szemét! Ne legyél már gonosz! Az Isten áldja meg, te lámpa. Vagy mi ez? Ez vissza fog ide jönni. Az nem nyílik ki, nagyon jó. Ne, jön. Ó, Istenem. Nem fogom tudni kikerülni. De kinyitotta nekem az ajtót, köszi. Jövök, Barry. Nincs itt egy kis loot. Körbenézek, itt úgyis nyugi van. De vajon bemehetek? Itt a termoszom, mindjárt csak termosz gyűjtök. És 1 méter futás után kifulladok megint. Nem, de akkor ne fuss. Ezzel kipróbáljuk. Jövök, Barry, jövök. Nézd, hogy futok. Itt nincs semmi érdekes eldugva. Nincs. És arra mi van? És olyan nem akarok veled menni, Barry? Kis batteri. Akkor viszont nem sokára kapunk egy jó kis zseblámpát, meg fegyvereket, remélem. Más nem igazán látok itt per pillanat. Na jó van, jövök, Barry. Szerintem itt már nincsen semmi, ami nekem kéne. Add ide a zseblámpát. Kösz. Kösz, haver. Ó, Jézus Mária. Áú. Tisztulj! Bizony, már csak 9 elemünk van. Ó, de jó. Töltődj elem. Kupán fog nyomni. Ugye meghalok. Nem insertálom? Töltődj. Áú. Na jó, insertálom. Ne, meg fogok halni. Na mindegy. Spórolni akartam az zelemmel. Jövök, Barry. Fel kell szedni a termoszt? Vagy elemet, vagy mi az? De tényleg a termoszt is újra fel kell szednem. Semmi termosz gyűjtök, ez a mániám. Van 5 millió termoszom otthon, de még nem elég. Kell az 5 milliómodik egyedik. Találkozz Barryvel? Meg fognak engem támadni az oszlopok. Várj, megfulladok. Kikapom a tüdöm. Futottam 1 métert. Köszi. Kezdődik a buli. Jajjaj.
Tök jó. De az a baj, ezeket nem lehet kikerülni. Végre ez megvan. Ne! Nem lehet kitérni előlük, tök jó. Ez is megvan. Még van 2. Ne. Te se. Mázni. Ó, meghalok. Így. Légy csinálja meg. Jó, itt nem mehetek át? Ma. Hol menjek át, ember? Ugye meg megtámad valami bubánatos oszlop. Nem, de megyek arra. Jaj, itt ki tudok jönni. Na, így azért könnyebb. Úgy lesz a checkpoint, ez az. Jó, ne kiabálj be erre, nyugi van. Van nálam fegyver, meg flare. Lapátot is vinném magammal, ha lehetne. Erre nem mehetek. Ó, ne, labirintus. Ó, persze, hát méz. Jó. Édes méz, labirintus. Nem, itt erre nincsen semmi sem. Nem akarok labirintusba menni. Isteni lesz ez. Akkor menjünk erre. Jó, nem megyek erre. Akkor erre biztos lesz valami érdekes. Jó. Semmi baj, szedem az ammót. Van itt még valami értékes? Még kis elem. Zanyát le... Nagyon jó. Nagyon jó az a hely. Don't trust mi? Emil? Ki az az Emil? Ne bíz Emilben, oké. Amivel a gőzöm sincs ki az, de nem bízok benne már most. Rendben. Van is a kriptikus page. I stared at the Viking paraphernalia that littered the area, surrounding an unlikely centerpiece. A full-side stage complete with an impressive sound system with all the trimmings, including a dragon. It took a special kind of crazy to build something like this in a remote field. When the sky split open with a deafening boom and the music started blasting, it felt strangely appropriate. Jó. Nem, de menjünk valamerre. Majd eljutok valahová. Vagy nem. Jó, ne bízzem Milben. Nincs ott egy kis loot, kösz. Az mi? Kis botteri. Jó. Nem baj, megölöm nyugi Berry. Hát, mit tudom én, merre menjek. Easy. Megnézzük minden zegzgot. Na, sülj ki. Hogy mennyien vagytok. Ez így nem túl jó, hogy jössz. Sülj már meg. Na végre. De jó. Várj, újra töltök. Valószínűleg még lőszert belét kellett pazaroljak, de... Kis lőszert még kaphatnék? Nem, azon sincs semmi. Egy picit. De menjünk erre. Kiberreg ilyen szépen. Ugye meg tudom, ugye?
Ó, rakat madár, ne. Az ott szíves lesz, ha minden ránk jön. Tuti meghalok. Az fix. De csak úgy 1000-szer. Ez a doktor bácsi? Bár valami támad. Ja, madarak. Hát persze. De már. Ez itt szemétség? Na jó. Világos, hogy meg Dr. Hartman. Vagy nem az, vagy mi? Nem lehet megölni, kár. Madarak egy kicsit zavaróak. Na, ez ennyire nem jó. Ázzam a kitérést. Ugye meghalok. Tisztulj! És megöllek a madarak. Tudtam. Ne vigyel. Nem akarok oda menni, bácsi. Megint megtetszik ölni, vagy a béna madarai. Na mindegy. Halljunk meg még egyszer. Kár, nincsen meg a többi fegyverünk, sajna. Ez a 28 lőszer sem sok. Hallóka. Ott van egy emergency doboz. Szemét madarak. Légy megdöglök. Ne tessék már arcon csapni. Várjon, megnézem azt az emergency-t. Áú. Hülye flaregán, nem bírom kiszedni. Nem baj. Ám érdekelsz? Áú. Még van egy HP-m? Most halok meg. Ne. A szemét madarak. Ne! A szemét öreg. Mindenki szemét. Aki megöl engem. Hát nem több a loot. Pedig segítene az a jó kis Loregan. Ilyen madarak mindig bezavarnak. Jönnek a madarak, ugye? Azt mondjuk, jól lenne tudni, hogy a madarak elfogynak-e, vagy sem. Ezek elől nem terülhetsz ki? Mindegy. Hagyja már békén! Isten áldja meg! Nem érdekel! Szedd már ki! Ez nem jött. Ne! Hülye madarak, takarodjatok! Insert a batterit. Eloldod? Gyerünk! Oké. Hí! Jó kis termosz. Revolver ammo. Jó.
Ezt valahogy sikerült megcsinálni. Vagyis ott mi van? Amarra. Semmi. Jó napot! Tartsd azt újra, úgy. Remek. Nem hagynak nagyon békába. Mindegy, fuss. Nincs loot. Ó, ez egy checkpoint, úgy. Ó, shotgun, add ide. Ó, egy kis kriptikus page. Mott knew that Wake was smarter than him. Wake had more money, a beautiful wife, everything. And Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel, but instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin, if only Mott actually had his wife. The thought made him shiver. Jó, az föl van töltve, jó? Akkor váltsát Amarra. Tudja, megint jönnek a madarak, mi? Ó, de jó lesz. Fogadjunk. Isten, mennyi madárka. Mindent meg kéne sütni. És megenni. A jó élet nyavaja. Áú. Jaj, többen vagytok, de jó. Ne! De jó, is spontán rám támadnak, nagyon jó. A 6 darab elemem, 12 lőszereme. Nem sok. Mondjuk már volt rosszabb is. Vagy kis flare, már van 3. Ezt csak nagyon nagy bajban fogom használni. Mennyi madár. Tele vagy. Ja, tisztára. Áú, megtámad egy talicska. Áldja meg a jó ég. Megvártam, amíg föltöltődik az eleme. Pam, pam, pam. Nem insertálom, nem pazarlok elemet. Úgy töltöd vissza. Úgy szépen. A vértalicska támadása, azaz egy új horrorfilm. Azon az alcíme, hogy hord el magad. Itt volt valami. Jaj, maniszkriptikus page. For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al, and there was no easy way to climb back up. He told himself he'd be okay in the gloomy forest at night. He would just have to wait for a while for Al to find his way down. Barry turned when he heard the heavy footsteps and saw the movement. The man-shaped shadow lunged at him from the bushes, an axe held high. Barry screamed and threw up his hand. The world exploded. A végén meg felrobbant a világ, jaj, remek. Isten, ilyen hangzik. Legjobb. Emil made Tom do it. Ki a bánat az Emil? De van egy kis emergency. Ahogy. Remélem nem támadsz meg, talicska. És erre van valami érdekes? Semmi. Ja. Nem. Nem ütsz. Jó, megütsz, mindegy.
Hogy rám támadtak? Kis busmanok. Mi van itt, hogy ennyire érdekes itt? Semmi. Emberünk már is kifulladt megint. Fuss. Nincs oda eldugva semmi. Kuk. De jó. Legyünk, erre nem is lehet lemenni, mi? Már mondjuk le lehet menni, csak kicsit fájni fog. Csöppet meghalok akkor. Bushman, buszsofőr. Ja, tényleg. Mondjuk el kéne jutni a következő fényig, ott nem tudok felmenni. Vagy csak körbe kéne menni. Szerintem nem erre kell menni, az biztos. Nem jutsz fel. Ja, fene. Hát, hogy az mégis át kellett volna menni ott a bokrokon. Jó Isten, az emberre, nem hiszem el, hogy kifullad. Ezen át tudsz ugrani? Nem. Ha meg ráadásul szomorú, akkor Bushman. Ja, itt amúgy csak körbe kéne menjek. Csak drága LMV-künk nem bír futni. Csak 1 métert. Kicsit lassú szegény. Azért nem kéne ennyi cigizni. Mindjárt meghal, nézd, megpusztul. Ó, mennyi loot ez az. Mind az enyém. Ez melyik shotgun? Hozzád képest így is olimpikon, az szép. De most sima shotgun van nálunk, nem? Mármint, hogy ez. De cigizel katanám. És képzeld el, többet tudok futni 1 méternél. És ezt minek szedted fel? Ja, melőszer. Jó, mindegy. Mondjuk utálok futni. Ó, az Barry. Alkohol, drog, semmi. Ez miért olyan furcsa? Normális vagyok. Teljesen normális. Normális. Gyere ide, te poge. Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down, give him proper direction. Wake was easily the most promising subject he'd had. Well, since Tom, really. Sleep well, Alan, Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood, and barely tasted it. Jó, nyami. Jó kis véríz. Nyami. Jövök, Barry! Remélem közben megtámad valami. Mondjuk egy talicska. Isten lesz. Jövök, Barry, csak megfulladok. Futok, ide nézz. Szia, Barry! Is már ki. Remek. Is már ki. Jön már megint a benga kalapácsos haverom. Egy pár madárral. Nagyon jó. Oké. Még valaki esetleg? Gyertek, nyomik. Kisütöm a szemeteket. De kitértem. Ó, mindegy, hagyjuk. Várjam egy... Jézusom. Tér ki. Tocsúra. Tér ki. Mindegy. Ez fáj, te hülye. Valaki hátam mögött van. De ne dobálj már, az Isten áldjon meg. Basztikuli. Ne. Semmit nem látok, várj, ez nem jó. Útban volt a susnyás. Kicsit zavarra, nem látok semmit.
Hurjuk! Sülj meg, te nyomi! Az Isten áldja, de ez hogy kerül a hátam mögé? Süsd már ki! Nem érdekel, insertál. Ó, reload! Ezután azt a 2 lövetű shotgun bigyót. És most mindjárt meghalok. Fölaklálnak, nagyon jó. Nem látok semmit, még jobb. Isteni. Istenem, egy félreses kapukat elfoglaltam. Hallod, ember, mindjárt megölnek, nem baj? Éppen kivágták a gerincemet. Isteni érzés volt. Úgyhogy újra. Ember, mit szórokázol a kulcskereséssel, te? Hurry up! És az a hátam mögé még nem tudom, hogy kerül. De ezek hogy kerülnek a hátam mögé, játék? Az Isten áldja meg. Csak kérdezem, ez mindjárt kupán csak. Mindegy, tér ki. Tér ki. Insertáld. Reload. Az Isten áldja meg. Az fájni fog. Az nem jó. Széjjel vernek. Szóval még nem értem, hogy a hátam mögé hogy kerülnek amúgy a szellemek. Na mindegy. Ja, megöljük a kis csicskákat. Hurjuk, Dori. Gyertek, nyomik. Gyertek. Gyertek már rám. Nyomd be ezt. Tisztulj meg. Ne, áú. Áú. Te csaló. Persze. Tölts újra. Az is fájni fog, tudtam. De ez így... El akartam volna intézni előbb a kis csicskákat. Utána jöjjön a 2 fő csicska. De ez nem sikerült. Barry meg üveget tör, miközben kulcsot keres. Isteni barát vagy. Ez nagyon nem lesz jó. Mondom én. Isten áldja meg. Ne! Mondom, hogy ne! Szemetek. Ó, na már hogy jön az a kicsi is. Ne! De nem lehet kikerülni. Tisztulj meg, létszik. Hátam. Mi harmadik? De jó. Nem elég a 2. Még jön egy harmadik benga. De. Barry, én kinyírlak, ha egyszer átjutok ezen a kapun. Én fogok az lenni, aki megölt téged. Ja, jó kis gruppán megvolt. Persze, tartsa ki. Csak el kell surviválnom. Mégis csak 3 benga jön rám. Tök jó. Az Isten áldja meg őket. De én azt a kicsit akarom, nem téged. Na, de jó, mindegy.
Süllyedtek meg egy kicsit? Ah, Istenem, Barry, én kinyírlak. Mindjárt meghalok. Ne! Soskupán csapnak és meghalok. Á, de... Á, kész. Kb. Együtt is vagyok nekik. Majdnem. De milyen üveget törsz össze, ember? Isten, az... Én nem süsnál meg. Flare? De ne, flarézni, mielőtt megütnek. Tehát valami kvartett, de jó neked. Isteni. Ne! Ó, kinyírom ezt az embert, egyszer átjutok. Én viszont elkezdök délután 3, fél 3, nem tudom mi. Köszi. Köszi a bekukkantást, meg a követést, meg a nézést, meg a hozzászólást. Én mindjárt megdöglök itt. Egy megvan. Ó, de jó. Jaj, még többen vagytok, 4-en, de jó. Segítség. Isten áldja meg titeket. Fussunk, akkor szerintem őket itt kell hagyni, ugye? Jó. Hol a Barry? Megcsináltam. Ez az trancsíros szét mindenkit. Minek viszik munkkal azt a hülyeséget ott hátul? Délelőtt fél 3 basszus. Hát a házat, a klinikát jól ellepte a gonoszság. És most hova megyünk? Crazy, but that's fine, Barry. Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest... But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can... Al, No, listen. I can bring her back. I can find her. Megtaláljuk. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. Jön utánunk a gonoszság. Look out! Jó, remek. És most történt meg az, amit olvastunk az előbb. Hogy elszeparálódnak. Ó, kicsit szarul vagyunk. Persze, hogy elvesztettük a fegyvert már megint. Nem hiszem el, ember. Egyszer tartanád meg a fegyveret, egyszer? Barry! Barry! Szerintem lezuhant, de jól van. Jeez, it's good to hear your voice. I was trying to get out Hol of the vagy? car, but the ground gave way.
Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Al! There's something moving down here! Barry, it's a taken! Use a flare, Barry! Gyerünk, Barry! Yeah! Azaz, Barry, are nyomod. you alright? Futok. I'm good, Al! I'm great! Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? Vigyi vagy. Mindjárt megmentelek. You're gonna have to find your way around to the farm, Al. I'll be waiting. Oda kell eljutni. Barry, just wait for me, okay? Jövök. I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case. Now he's Rambo. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. Arra meg. Legalább jó a kilátás. Ugye leesek. Gyerünk, Barry. Le kell érni a farmot. Checkpointot elreachelted. Bár csak lenne fegyverünk. Zseblámpánk sincs? Remek. Szerintem jön a vonat. Vagy mi a fene? Ja, csak kidőlt egy fa. Mi az a dobozott? Jaj, ne! De ez így nem ér, nincsen, hogy hívjákom. Ez így csalás. Nem tudom meg zseblámpázni, remek. És ez nem kopik le rólam, ugye? Hagyj békén. Ez mindig begonoszul, ha? Nagyon jó. Akkor inkább elfutok. Ó, nem már. Ó, Jézus. Ne. Ne, csak a talicskát ne. Áú. Ott egy lámpa. Vagy akármicsoda. Ezt be kell nyomni. Esze. Fény. Haha. Ez úgy csak ideiglenesen fog világítani, ugye? Ki nem jövök innen. Oh. Kéne valami fegyver vagy zseblámpa. Ó, nem. Hagyd el békén. Ó, jesszus. Ja. Egy manuskriptikus When he pénz. stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears. Akkor csak egy manuskriptikus pogéért jöttem ide. Reménykedtem egy kis fegyverben, vagy valami. Így pár ilyen tárgy megtámad minket. Ez nagyon jó lesz. Nem akarok arra menni. Erre se. Ó, isteni. Vigyázz, támad! Segítség. Ez így nem lesz jó. Gyere be a fénybe. Mindjárt kielszik megint a lámpa. Vagy meg kéne sütni. Istenem, gyere már ide bele a fénybe. Azaz. És jön egy hordó, nagyon jó. Na jó. Fuss. Ott csillog valami, biztos jó lesz. Ó, remek. Akkor is megszerzem? Remek. Még egy zseblámpát kaphatnék? Áú. Isteni. Ugye megint megtámadnak. Nem hiszem, hogy nem lehet itt fegyvert szerezni. Ne. Ne, hagyj békén. Ó, ne támad a hűtő. Segítség. Inkább fussunk.
Csak nem tudsz futni, ne béna vagy. Áú, ez egy hordó. Az anyátok füle. Ó, ne. Azt ne. Ez itt durva. De már meg akar ölni. Inkább visszamegyek a fényemhez. Csak nem tudok futni. Nyom be. Fuss, de... Hú, kicsit itt pihenünk egyet. Ó, Istenem. Jobb a HP meg kicsit visszábbál. Akkor merre menjek? Tudja a fele. Mindegy, sem erre se jó. Arra kéne menni, jó. Fuss, ember! Támad az anyád füle. Ó, ne. Légy ne. Jó, összusom. Szedd össze magad, Ellen. Shadows crawled over the gate. I needed a light to destroy them to get through. Turnpole. Most mit nyomjak be? Mi van? De mit csináljak? Tekerjem? Ja, hogy ez így mozog. És ez miért jó így? De hát hol mi? I hope there'd still be a working generator somewhere around here to power up the old lights by the gate. Ez egy lámpa lenne, csak hát... Nincsen hozzá energy. Kéne egy kis energia valahonnan. Aha. Azaz. Olvasni úgyis ráérünk mindig. Agent Nightingale stared at the passed out rider. The man was sleeping off one hell of a night. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried again to pull the trigger. He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for an arrest. Na, évisan viszont lesz áramunk végre. Könyörgöm, egy zseblámpát, valamit adjon a játék. Jó, kiégett az utut. Nem tudni beszélni magyart. Arra biztos nem megyek el. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Végre egy flashlight. Már haladunk. Trust no one in the dark. Jó, senki sem bíz a sötétben. Szokásos. Ja. Ja, egy zseblámpánk van 0 elemmel, az jó. Legeslegjobb, azt tudom, merre kell menni. Az úgy nagyon jó. Segítség. Ne. Adjatok békén, nincsen fegyverem. Áú. Szemetek. Dobálják a kést. Es le. Fuss, Ellen. Nézd ott a checkpoint. Csak odáig kell eljutni. Isten. Hogy az Isten áldja meg. Fuss. Úgy tudod legyőzni őket. Menj. Nincsen fegyvered, semmit sincs. De van checkpointod. Hű. Kicsit szívás. Hú, de. Jobb lenne fegyverünk, vagy valami. A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Most minket fog keresni, és visszamegy oda, remek. Egy kis tábor, de jó. Van loot? Jó, heavy duty jöhet. Várj, ez nem az a gomb. Heavy duty flashlight. Cserél. Ja, nem jött nyomok a karika.
Most kicserélted? Ja. Van 4 darab batteri, nem túl sok. Ez a sima feles légűhötő. Már csak fegyver kéne. Annak tudnék még örülni. Semmi? Nem. Nagy büdös semmi. Ott jön Barry. Elvileg Barry. Ha Barry. Hát, majd meglátjuk. Reménykedjünk benne, hogy Barry lesz az. Megvakultam. Mi a jó nyavaja? I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. Jó, az jó az a megvakulás. I had seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. Muti. The dark presence followed the choreography laid out to it in the manuscript, growing stronger and stronger, moving like a storm from one scene of destruction to the next. But it was still bound to follow the story and chain to the dark place it came from. When the story reached the end it longed for, it would finally be free. Ó, egy kis flare, de jó. Szedjed. Piku, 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 piku. Jaj, ne, csapdák lesznek. Ó, franc. Hogy én azokba bele fogok menni? Ott vannak, de jó. Azt hiszem, hogy loot, és akkor belemegyek. Ó, remek. De pont ugyanígy van jelezve a loot is, de az csapda. Isteni, ebben majdnem belementem. Ó, isteni. Nem lett egy kicsit túl kevés csapda lerakva? Nem tudom, arra kéne menjek. Elértem a checkpointot. Ott van egy termosz. Ezt nyom be. Aha, enyém a fény. Someone had left a gun behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm. Jaj, most csak ez van is 2 lövedékem. Hát, jaj, már jobb. 14, 1 fokkal jobb. Már nem látok semmit. Csapdánk, gyertek nyugodtan. Hogy a fene vigyen el. És van 14 darab lőszerem. Gyertek ide! Miért menekültek el? Ezt nem vált be. Persze, hogy hátba kapom. Ja? Nem insertálok, nem érdekel. Teljesen fel van töltve, erre remek. Szóval erről... Jaj, nem már. Megint jönnek. Hallom a... késett hangját, de jó. Na, onnan jöttem, ugye? Akkor arra megyek. Ha minden igaz. Fú, hát nem igaz. Nem lehet egy métert menni ezektől. Nem. Nem.
De nem már... Oh. Ellen! Megint összeested magadat. Igen, innen jöttünk, arra megyünk. Jó. Ebben meg lazán beleakadok. Jó, fuss egy kicsit, hát ha haladunk. Jó. Remélem jó irányba megyek. Háttal mögött is lesz valaki. Az jó lövés volt, előtted a sziklát. Ne! Ah. Látszik, lenyugodtak. Jaj, de jó. Ó, hogy a lópik oda. Ezeket már akkor is megöllek. Á, de térj már ki. Az jó lövés volt. Na jó. Jó kis checkpoint. I could see the car, but there was no sight of the driver. Az ami jó. Mikor kapom vissza a kis pisztolyomat? Ez jól hangzik. A fene, nem tudok futni. Pussad! Hát ez bejött? Mi a fene? You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know? It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. But my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie. Zavarja kis idő a szemét. Kisütöm. Bad guy who wrote this crap anyway. Ó, ezt is. Hát ez szép. De te most meg vagy halva? Ó. Szegény. Legalább van pisztolyom. Megvakultam. I've run through every possible course in my head. If I continue like the dark presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive.
He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who'll help me. I'll make it happen. Ó, szegény tévé kisült. Én most nem vagyok ide bezárva. Ja. Mi van? Nem tudok kimenni az ajtón? Ja, de. Mi van? Mi a pokol? De velünk hol volt a lépcső? Pedig az itt volt. Á, megvan. Ó, isteni. Nem akarom tudni, mi volt az. Ammó jöhet. Ó, meg a termoszom is. Látom, más nincsen itt. Sülj ki! Erre túl közel vagy, haver. De... Let me guess. Danny, huh? Legalább csináltak neki kijáratot. The front door was locked. Csak kíváncsi voltam. The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast. Ja, tudom, ott az autó. De előbb körbenézünk. Hát van itt még... manuskriptikus page. For a moment, Hartman considered strangling the idiot. Mott was mean-spirited, but easily manipulated. An emotional infant who lived for his approval. Wake, by contrast, was a far more difficult subject. Mott had given him too much leash. In 2 days, who knew what could happen? Hartman would have to find a way to rein him in, and quickly. Minni. Jó, azt hiszem már más nincs, ja. Mehetünk kocsikázni. Pottyantós WC. Nincs itt valami titok? A pöcegödör titkai. Titok nincs, pók az van. Pók az nem zavar. For a moment, I felt bad for doubting him. After all, I made it this far myself. But Barry was Barry. Ó, az nekem kell. A termoszom. És remélem most megölnek. Direkt ide rakták az út közepére, hogy megálljak. Én a 4 kerék meghajtású autómat akarom. Forraj nem támad meg semmi. Még. Mert itt van egy vityilló. Aha, itt lesz loot. Szállj ki. Ó, ott a 4 kerék meghajtásom, de jó. Mindjárt meghalok. Puss. Fönt, jó. Vagy lent. Itt is van valami. Kis revolver ammo. Flashbang. Flare gun, flashbang. És még van itt valami érdekes. Semmi. Szép. Jó, a lootot kiszedtük, mehetünk tovább a 4 kerék meghajtású autómmal. Reméljük ide más nincs eldugva. Legfeljebb elhagyom. Az ide szépen brümmög, dörmög. Kivéve amikor nagyon nyomod neki a gázt. Itt a másik autóm. Istenem, nem tudom, hogy szórakozom ezzel. Méterenként autót cserélek. Istenem. Várjál, oda fel lehet menni, szállj ki. Lehet, hogy ott van egy manuskriptikus page. Ez a futás annyira isteni, hogy futsz ellen.
Ilyen szép futást még soha nem láttunk. Ugye meghal. És felfutott. Legyen hunting rifle, jó? Legyen. Menned legyen ez. Egyen fene. Well, as I'm sure everyone's noticed, that storm we all felt coming. Jó, itt még lehet aludni. The boys at the weather service reckon it'll last until morning at the very least. Pertaining to that, let me read that missing persons alert again. The sheriff's department's still looking for a Caucasian woman, 30 years old, slim and blonde with blue eyes. She may be lost in the woods, and it's possible she's been injured in a car accident. If you see her, please make sure you get her indoors and call the sheriff. It's bad weather to be caught out, so if you see someone in the area who maybe looks a little confused, give them a hand. Én erre akarok menni. This is Pat Main on KBF FM. Hoping you're all safe and warm tonight. Ja, tökre biztonságban vagyok, csak a szörnyek üldöznek. Semmi extra. Na, megjött Józsi bácsi. És vadseregel. Nem találsz el? Jó, eltalálsz. Gyerünk. Akkor ne tisztulj meg. De én kitértem. Oh. Nem. Nem. De hiába térek ki. Nyom. Igen, a tapizom a kockát gyorsabban tölt. Csak nem tapiztam meg eléggé. Meg jó az a hunting rifle, csak lassú. Ugye úgy megtapizom a kockát, hogy nem igaz. Csak megnyomjuk megint. Na gyertek, drágáim! De erre lőj. Mindegy. És messzebb kéne, hogy menj. Tarts távolságot. Nincs batteri. Rád nem pazarlok ilyen jól lőszerszart. Na. Mehetünk tovább. Ja, meg nem ezzel a kocsival akarok. A másikkal. Nem? Elindítod? Jó. Így. Ez is szépen dör meg. A jó nyavaja. Basszus. Haramek. Messze. Mindenkink hátra nézem. Na mi van? Élvezed az utazást, haver? De jó csúszik a kocsi. Meg driftelek is. Várjál, meg kell téged tisztítani, várjál. Mindegy, akkor jöjjön ő. Várjál már, furán fordul ez az autó. Oké, right of way, eljön a trófeja. Várjál, kicsit furán megy ez a kocsi. Mindegy.
Ja, várjál, nem tudlak eléggé megvilágítani itt a kukoricásban. Nem látom a kis gyönyörű orcádat, ez az most jó. De ez nem akar meghalni. Hajj már meg! Esze. Ez nem hiszem, hogy meghalt. Hát nem. Most már igen. Szegény kocsi. Na. De gondolom megyek erre, de lehet, hogy gyalog kéne már tovább menni. Hát úgy látszik. Nem akarok kiszállni. Végre van jó kis autóm. Nem tudom, hogy át lehet törni kocsival, vajon? Kíváncsi vagyok. De ez nem úgy találta, hogy kéne, mindegy. Nem lehet. Na jó, kiszállok. Egye fene. Tudtam. Arra meg. Azt a kaszálós minden lehette. És az elején most ott mit csinálják? Nem tűnik túl egészségesnek, hogy ott csapod. Arra meg. Él túl. Nem él túl. Basszikuli. Jó, valahogy átjöttem. Hülye szellemgép. Időjárás is milyen szép. Jó, hogy semmi nincs. Nem tetszik az a pirosság. Semmi se tetszik ebben a helyben. Ez mi ez? Tűzijáték lesz, de jó. I'd known the brothers used to be some kind of rock stars, but it hadn't really sunk in until I saw the stage. Micsoda színpad. Oh yeah. Az komoly. De jó. Ezt tetszik. Ó, franc. Yeah. Azt be kéne gyűjteni. Tudom. Várjál, felarjazok. Várjál már. Áú. Várjál. Ez az nyomod. Yeah. Gyertek, nyomik. Micsoda rajongó tábor. Áú. Bugyjuk helyett a fejszéket dobálják. Isten. Sülj ki. Ugye meghalok. Áú. Insertáld. Ugye meghalol. Ez rohadt jó. Ne, de nyomtam a kitérést. Isteni. Szedd. Tudom, jönnek a havarok. Yeah, pa-pa-pa. Pa-pa-pa-pa-pa. Pa-pa-pa-pa-pa. Várjál, te nagyot kapod, mert megérdemled.
Jó lenne, tudnék így lőni. Vagy célozni. Azaz. Többi megkapott egy jó kis flashbanget. Yeah! Király. Kell a termoszom. Azt hiszem jönnek. Ó, itt van valami. Várjál? A pump action, ó, az jobb. Adventus. Áú. Szedd fel, de már. Aj. Haver! Ne, most megölsz, én megöllek. Nem. Most el fog találni egy fejszátúról, meg egy ember. Aj, de már. És kezdhetem előről, nem hiszem. Szedeges, gyorsan. Jó, jönnek, tudom, nem érdekel. Azt szedd fel, léci, ne azt, ezt. Isten, mire fölszedni akkor a nyomit. Add szedjem már fel azt a nyomorék fegyvert. Hold, karika, nyomom. Pump action, na végre. Persze is meghalok. Nem lehet arra mozdulni. Aj, trikén az a fegyver. Fuss ellen. De ne azt mutassák majd jönnek, tudom, hogy jönnek. Léci, könyörgöm, vedd már fel. Ezt vedd már fel, könnyű, cseréld már ki. Hát ezt nem hiszem el. Szóval nem lehet felvenni ezt a szart. Takarodjatok innen arrébb. Az a másik hova tűnt? Ó, te, hogy pont az útba jöttél, hajj már meg. Nem. Az Isten áldja meg. Tartsd újra. Isteni, kéne még az a tucos innen. Nem. Gyerünk már. Az Isten áldja meg. Akkor kapcsoljunk rá egy kis floréval. Wow. It's not just a typewriter brand. Elnyert trófea. Ó, még mindig vagytok, de jó. Yeah. Szóval kiszedem, jó? Megjönnek egy páran, igen? Az fájni fog. Messze. Tartsd úgy gyorsan. Úristen, ott egy nagy. Ó, Isten, menjétek meg. Ne. Naztak. Ezt úgy sírozitek. Yeah. Van még ebben először 2. Oké. Pisztolyt elő. Ne, az itt jön. Na, égjél.
Nem ölsz meg? Töcsd. Ne. Légy. Basztikuli. Jó, azt nyom be. Elegem van veletek, neztek flashben. Yeah! Az szép. Micsoda tűzijáték volt. Rohadt jó volt. Bright Falls, rock and roll capital of America. Ez volt az igazi rock and roll. Jó, körbenézek, nem baj. Kéne egy kis ammó még. Szóval ezzel nyomogattad, mi? Jaj, a termoszom. Úgy még maradt lőszerszar, de jó. Heavy duty lantern. Add ide. Enyém a világosság. De azokat nem gyulladtak be. Az miért nem pörgött? Nem lehet begyújtani? Oh. Na, fene vigyel. És ez hogy töltődik? Ez is töltődik szépen vissza ez a lámpa, remek. De azok a pörgetjüket is akartam volna mi. De azért így is jó volt. Elérted a checkpointot. Berri, hogy itt mászkálunk, ez valami isteni. Mekkora hely ez? Jaj, ne, ott egy manuskriptikus page. Ott maradt. Visszamegyek érte. Ezt miért pont ide rakták, goroszok? Deputy Mulligan tuned Thornton's chatter out. He didn't think riders were particularly useful people, and a huge manhunt for one stuck him as idiotic. Certainly not worth the missed opportunity for coffee and pie. It wasn't even clear what the man had done, except run from them at the trailer park. Mulligan knew he wasn't alone. The sheriff's patience with the Fed was running out. Jövök, Barry! Szóval lehet, ide is van eldugva valami. Semmi. Egy műkút. Egy lőszer maradt abban. Semennyi, de jó. Jó kis Schotzinger. Valami zöld elég. Ezt a papírbánadot minek hoztad, te hülye? Yeah, that's been my biggest worry all this time. We need to get this thing moved out of the way. Ja, de fel kell másszak. Igen, nem tetszik neki a szemébe sütök. Na, most? Itt vajon föl tudsz menni, Ellen? Milyen jó, hogy van itt egy létre. Akkor a mázli. Tessék. Ez hülye. Right now, I'm just standing here because I need my best friend Barry to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. Idióta. It was pretty good. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Thought so. Idióta. De minek hozod magaddal ezt a papír masé bigyót, he?
Idióta. Wow! You look at that thing, Al? They really went all out Micsoda with this pajzs. Viking crap, didn't they? Most mit kellett megfókuszolni? Look at all this stuff. They must have done okay for themselves, so how come I never heard of these guys before? And this from the guy who learned about Ozzy Osbourne through reality TV? Ó, a tévé. Jött a sorozat következő része. We all spend a third of our dreams in its soft embrace, somewhere between fantasy and Hey, oblivion. remember when I got you that gig? Bari mention Barry. What got you started? Oh, was this one of your episodes? Ez a kedvenc sorozatom, Night Springs. Tonight's episode, The Dream of Dreams. That's by someone else. We join Mr. Jones as he explores the endless dreamscape, only to be brought to a sudden stop by a decidedly mundane situation. A long line of people. Hey, Jones, right? Listen, we're gonna have to wait until his highness over there is good and ready. Oh, wow. Who's that? You don't know him? What are you, new? He's the guy dreaming us. Well, not just us. He dreams everything. All of this. But wait, no. I'm the one who's dreaming. I'm asleep. Isn't this my dream? Oh, yeah. Sure. Get real, pal. You're just another dream. I'm a dream. You're a dream. The weirdo in the diving suit is a dream. And the girl made of smiles and sunshine is definitely a dream. But I'm pretty sure I'm dreaming this. Well, maybe you're a really confused dream. What am I, a shrink? All I know is I'm going with the smart guys. And they say that's the guy doing the dreaming. Right there. I don't know what that means. It means we keep him happy. No sudden falls. We make sure he has his clothes on when he goes out in public. No chases where the monster is nipping at his heels and he runs like crazy, but his legs don't seem to get him anywhere. None of that. Because if he wakes up in a cold sweat... Oh... Yeah, precisely. So we wait till he wants to move on. Keep things nice and calm. Hey, something's happening here. Yeah? What's that? What? Can't you hear that? Oh, God help us, it's an alarm clock. Oh, it's you, isn't it? Please, man, I got a wife and kids. Please don't wake... Érdekes. Érdekes egy hely az, amit ez a két öreg itt összegyűjtött. Loot? Nem loot. Termoszom. Jók ezek a pajzsok. Főleg ezt tetszik. Viszont a sárkány lenne rajta. Ja. Itt valahol fel lehetett menni szerintem. Ó, mi van itt? Loot. Jó kis flare. Hunting rifle ammo. Hunting rifle ammo. Itt nem lehet felmenni? Mi a fene? A lépcsőt halucináltam? Ja, megvan. Lesz egy manuskriptikus page. Mik nem vannak itt? It's 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. The Andersons feel like gods. Odin can't stop laughing. He contemplates cutting his eye out. Tor runs across the field, naked, shrieking, hammer in his hand, trying to catch lightning. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, coming back. És az a kérdés, hogy mi a bánatnak jöttünk amúgy ide? Nincs itt semmi más. The Viking boat looked imposing, almost like a battering ram. A viking hajó.
Jaj, az nyitjuk ki az ajtót ott, remek. Szegény hajó. Jönnek a gonoszok szerintem. The Old Gods of Asgard, 1975 Rangrok Tour B, a wait for Celestial Wrath and Fury. Aha. Szépen koncerteztek. Na jó, jönnek a gonoszok. Meg kell ölni őket. Remek. Jó. Egész jó az új nagy lámpa. Íz, anyád füle. Ez elugrott. Persze. Persze. Hamar el fog fogyni a lőszerszor. Nincs még itt valami? Hát nem látok csillogni semmit. Arra meg már voltam. Barry meg ma itt hagyott a kokiban. Sülj meg ki. A fene. És Barry hova ment? Hol vagy? Isteni, ez az áram. Nincs itt semmi eldugva nekem. Na, nincs. Isteni, ez a hely. Hey. Sülj ki. Leszem. Au. Nem találtok el. Isten, megint mennyien vagytok. Au. Most halok meg? Nem tudok kitérni. Jó kis flore. Nem találom el az irányt. Vesztek. Azon sokra nem mentem. Áú. Ezt így nem lehet. Így nem ölsz meg. Nem. Aztán annyi lövés kell ebben, nem igaz. Aztak. Hát tartsam ezt újra. Áú. Te szemét. Fí, 3 lőszerszar, az annyira nem jó. Ott nekem fog röpülni ez a kocsi, és ebbe fog belehalni.
Jó, elintéztük. Mi van, Barry? Nem vagy nagyon segítő kész emberke? Megküzdök itt mindennel, meg mindenkivel. Egyém az uzmódot. Checkpoint. Nincs itt loot. Nem ki is zárna, szép. Wow! Those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Good luck with that, pal. Hey, you find us a way out of here, okay? I'm gonna take a closer look at this stuff. És mi sem, begyújt, csak csinálják egy kis pálinkát, vagy mi a fene ez? The door was barred from the other side. I'd have to find another way. Ja, tudom, látom, ezzel valamit kéne csinálni, hogy begyújtani, vagy beindítani. Tapossunk egy kis bort. Ez akkor is arra megy, belemegy. De nem tudsz csinálni vele semmit. Mi? Rugás. Na, így már egy egyszerűbb lesz. Semmit se látok. Jajjaj, én vagyok maga a cara full. Ezt töltsd már meg, kösz. Be maga a 3. De legyen inkább az a kezedben. Több lőszerszart nem látok sajna. Minden 5-ös a 6-os lotton, te szemétlára. Ebből is 3 kell neki. Persze. Torzsítva a szemgolyóidat. Remélem még megtámadnak egy párszor. Valaki itt lépd el. Lőszert nem kapok? Smucigok. Ezt amikor felveszed, akkor lesz belőle több. Nem. KBFF elnyert trófea. Új mérföldkör elérve trófea szint lépéssel, de nekem. Nem tudom mire jó, de biztos jó. Hát a szerkentyű. Ó, elem, de jó. És ez egy lift. Jaj, de jó, nem kell visszagyalogolni, de jó. I wasn't worried about trusting the ramblings of 2 burned-out geriatric wrecks. They had the goods. És ezzel mennénk ezzel a kombájnal. Vicces lenne. Ilyen sok lőszerszart kapunk, nem jelent semmi jót. Meg csak 15 van, hát az nem sok. Nem mehetek ezzel a kombájnal? Most meg fog támadni. Remek. Tudtam. Fuss, már te marha. Az jön. Nem lehet megsütni? Au. Nem. Ó, pasztikuli.
Elintézte, kösz kombány. Csak engem ne jöjj meg, létszik. Ó, miért vagy ilyen mérges? Jó kombány, szép kombány. Itt a Valhalla. Gyerünk. Nem mehetek még be. Hallott a gép, kinyitnád nekem a Valhallát? Hát lehet, hogy lenne egy kis loot amúgy. Meg arra még erre fordul. Hát, aki tudja nyitni mégis. Defeld the Harvester. Mi? Tudom defeltolni? Gyere. Mégis hogy? A kedvenc vityillómat leromboltad, te állat. Miért ez hogy? Ja. Még jönnek. Így már mindent értek. Úgyhogy volt valahol egy harmadik. Jó, az egyiket legalább elüti. Ó, ne engem, ne! Áu, ne. Ne! Ez milyen farolást a csaló? Ó, basszus, kulcsos villankulcs. Te már meg vagy világítva, ugye? Elintéz a haverom, Mr. Combine. Gyere, Combine. Azaz, gyere. Majdnem. Intézd már azt a havert ott. Jó. Váltsanak erre. Nem tudom, mikor szabadulhatok meg innen, Mr. Combine? Ó, Isten áldja meg, ó, Istenem. Várjatok, lootolok. Te már. Na végre. Jó. Mr. Combine, így. A rohadás. És biztosan a Mr. Combine erre jönne. Gyere. Mindegy, akkor jöjjön őket. Tarold le őket, létszik. Kösz. De engem ne, létszik. Ó, ne. Farolós technik. Az anyád füle. Tudj, nem intézte el az egyiket. Ó, isteni. És nem akarnak még megtámadni, na azért. Azot most nem tudom, mit csinál. De engem! Parolós technik? Aha. Nagyon gyívegy. Most már elmehetnék innen? Ne. Ez hogy jöjjön meg? Hát ez hülyék. Nem, egy futkározunk még, itt majd lesz valami. Nem tudom, azt, hogy gondolták, hogy defaltoljam. Szerintem jön. Ó, Isteni. Gyere. A szemét. Hogy defaltoljalak? Gondolom még mindig... Ó, nem mehetek ki, ugye? Ne. Ne legyél gonosz Combine, létszik. Ne. Isten nyilat csinálják veled, ne szedd. Meg lehet téged ölni. Nem tudom. Csinálják te veled. Szerintem ez egy hülyeség. Lehet, hogy most ezt itt kinyithatom? Nem? Nem, meg kitörni se tudom vele, gyere.
Ja, semmi. Akkor mi a rákot csinálják veled? Szerintem annak semmi értelme, hogy lődözöm. Hát pedig ide kéne, hogy bejussak. Hogy győzöl le egy combined? Ó, Isten elvenni. Ja. Jó, megvan. 60 billió cows and pigs in the world. Ez jó. Ez mit kapsz tőlem? Gyere szépen. Kér még valaki? Na, így gondoltam én is. Tudtél, lesz loot, ugye? Miért tudnék ide kimászni, meg minek? Jaj, hapci. Jaj, még sapci. Jaj, belém szorult a hapci. Mindegy. Minek már? Nem tudom, mindegy mász. Oda kéne bemenjek. Open the silo door for Barry. Ja. Kit érdekel Barry? Talán ott maradhat, ahol van. Nem segített semmit. Ja, egy kis kulcs, ez segít. Miért van itt robbanós hordó? Megbakulok ettől a diszkófénytől. Ez lenne az az ajtó. Nem én vagyok. Kinyitottam. Te vártál ott eddig. Én meg harcoltam egy combine-nal. Isteni volt. Persze, hogy nem mehetünk erre. De itt meg nem fogunk tudni visszani. Jaj, together. Jó. Together. Nyomod. De várja, hol nyomjam? Oké, itt van a push hő. Köszi. Most harcoltam egy combine-nal. Mondod, hogy kinyílsz. Akkor push hő. Oké. Jól látom, ez egy láncfűrész? Remek. És én nem használtam. Ja, majd engem fognak vele megölni. Abban mennyi van, abban meg 7 lőszer. Mi van itt? Old gods, no, de ja, az öreg istenek tudják az igazságot. Az jó. Get to the Anderson house. Ja, mindjárt megyek. De mekkora jók ezek a pajzsok. Semmi. Hintaszék, de jó. És ott lesz bent a termoszom. Vigyázz, Barry. Először is termosz gyűjtök. Nézzük meg az alsó szintet. Ez mi? Ja, a tűzijátéknak a kis rakétái. Még egy termosz. Puk. Asgard. Jó kis együttes lehetett. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. Ugye megcsináljuk egy fuse boxot. Box. Ott egy dobfelszerelés. Hangfal, gitár. És talán zenélhetnénk egyet. Ez hülye ötlet, ugye? Kit érdekel? Nem szólal meg. Jézusom, mit csinálsz, Barry? Hülye vagy? Jó, mindjárt körbenézhetek? Ebből is majdnem rámestél a lépcsőn. Még arany platina lemezük is volt? Az inkább arany, ugye?
Jó, igen, az öreg istenek tudják az igazságot. Ős istenek. Ó, jó kis maniszkriptikus page. Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself. Na, ide bemehetek. És nincs itt semmi. Itt a fuse box. Pa. Can you hear that, Al? Ja, zene. Of course. We need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here. Minden mezve. Szerintem az zárcobából jön, vagy fentről. Szerintem minden jön, ahol mehetünk be. Cynthia Weaver. Papa. Vagy innen, amit előbb néztünk, ez a kis bigyóból. Nem. Hát a hangfalba jön. Ja, jó. Persze nyugodtan hallgathatjuk a zenét. Ja, ezt most le tudjuk játszani. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Come on, Barry. This is... Yeah, what the hell? DJ Kátya. Azaz. De úgy tök jó zene. Annyira jó zenék vannak benne. Már remélem már hull a részegek. I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, goddammit. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be Nekem igen hull a részenk lennem a kod után. Annyira rossz volt, vagy jó? Belemegy gyorsan 5 szint a Battle Pass-ba. Akkor jó voltam. Mint egy kis visszadiablózni, na. And be a booze millionaire. I just miss her, Barry. Ja, shipment, ja, persze. Ez nem csoda. Őrült pálya. Két hülye. Meg fog támadni minket a papírmasénk. Bejött a papírforma. Júj, ne. Divers Island. Damnit. De most újra itt vagyunk, de már. Get to the cabin. Na, mi? Várjál, nem én vagyok én. Én csak a kamera vagyok. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that.
It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. Ja. Ott volt, amikor Alice beleesett a vízbe. Te meg utána ugrottál. I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Diving after her was the last vague memory I had of that night. Nem mehetek ki. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript. Fókusz. Jaj, nem bírom én sokáig nyomni. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Alice! Jagger had Alice, and so she had me. Alice! És tényleg belefulladt volna a Csajci a izébe, tóba. Ott a gonosz banya. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's Nem bírom viszont sokáig nyomni. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. Menjünk vissza a kabinba, ja. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! You'll laugh at the whole thing together and put it behind you. És a banya itt már megszugerált minket. Alice! She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned. No, no, no! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. You can write her back. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Yes, I'll write. I'll fix it. I'll bring her back. Gonosz banya. Én. No, I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobwebs she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. It will know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old. Mi a fene? I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. Now you're out.
week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night. És akkor itt van a lezónás. Így. I wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault and you're gonna pay for it. Na, megjött a kedvenc agentünk, ki meg akar mindig ölni minket. Na jó, itt fejezem el, hogy ilyen is döglök, meg minden bajom van. End of episode 4. Na jó szakákat mindenkinek. Elhúzok, mint a vadlibák. Így. Működöm? Hál' Isten, most működik. Ja, jó, most azt nem akarom tovább izélni. Állj meg. Úgy. Véletlenül megnyomtam. Na, jó szakákat. Pá. Várjunk, hol is ez a kis pá. Így. Pá. Jaj. És adjö.